of 10-15 years. Az, hogy talán valahogy meg kéne próbálni nagyobb hangsúlyt fektetni a gyülekezetnek a növelésére, inkább, mint a teljes idős beköltöző baktáknak a növelésére. We should rather put an emphasis on enlarging the congregation instead of enlarging the number of those devotees who settle down or move to the temple. És főként a gazdasági, tehát a fenntartási a része a prédikálásnak az eléggé mesterséges, úgy, hogyha mondjuk az a pár személy próbálja fenntartani a prédikálást, akik bent laknak a templomban. The financial part of the preaching is quite artificial, especially if those few persons living in the temple try to make enough money for the preaching. És úgy gondoljuk, illetve egy-két helyen a világon van rá tapasztalat, hogy sokkal egészségesebb az, amikor van egy nagy kongregáció, és azok gyakorlatilag eltartják a prédikátorokat, eltartják a prédikálást. We think, and it looks healthier, and there are few examples all over the world, if we have a big congregation, and it is actually the congregational members who create money for the preaching. És ez egy egészségesebbnek tűnő dolog, mint hosszú távon is. It seems to be healthier in the long term. Nem nekünk kell megoldani minden egyes személynek a magánéletét és minden egyes személynek a fenntartását, hanem inkább mindenki saját magáról gondoskodik, mi csak a lelki hátteret adjuk mindenkinek, és amennyire tudjuk lefoglaljuk őket szolgálatban. In that case, it's not us who have to support the financial and existential background for each individual, but we only give a kind of spiritual background. And we engage them in the service as much as we can. És persze, hogyha valaki olyan komoly vagy szerzetes szeretne lenni, akkor pedig olyan központokban, amelyek képesek tehát ahol fenntartható az a személy, mindenféle nehézség nélkül oda költöztetni be. And if someone is serious enough to become a monk, there should be centers out of which he can choose and he can settle down there. És összefoglalva, egy jelen pillanatban, amit szeretnénk, mi legalábbis abból a városból, ahol én jöttem, mi szeretnénk azt, hogy valamilyen hatékony prédikálási módszert kitalálni, vagy olyan rendszert, ami által meg tudjuk növelni a gyülekezetet, a különböző, hogy mondják ezt, a különböző szintű Krisna-tudatos személyeket valahogy egy csoportba hozni. To sum it briefly, at least in the city where I'm from, we would like to enlarge the number of congregation and bring together individuals on different levels of Krishna consciousness. Which city is that? I'm coming from Pécs. All right. Anyone else would like to educate me? Van aki más, aki szeretne engem kicsit információkkal ellátni? Or at least give me some idea of what you think is going on. Csak valami ötletet nyerjek arról, hogy mi zajlik, mi folyik ott. Everyone agrees? Yeah? Én is hasonlót mondtam volna, amit a Prajjal, tehát amit ő hangsúlyozott, hogy eddig tényleg így a teljes idős baktáknak a képzése volt a hangsúly, és tehát azt hiszem most jön az, hogy azt kellene megtanulnunk, hogy hogyan foglaljuk le így a kongregációt, hogyan képezzük őket, hogyan csináljuk aktív baktákat belőle. I would have said something similar, because so far the main emphasis was put on how to make full-time devotees, but now the main question is how to engage in service those who are in the congregation. And vagyis 2 év voltunk Csópatin Rádonát Marázsnak a templomában, és ott látunk egy jó példát, hogy lehet egy erős kongregációt létrehozni, de úgy tűnik, hogy ez nyugaton egy picit máshogyan működnek a módszerek, hogy erről szeretnék itt többet hallani, hogy nyugaton mit lehet csinálni. 2 years ago we went to Chopati and we saw Radhanath Maharaj's congregation,
And it was an excellent example, but our experience is that it must work somehow different in the West, so that's why we'd like to know more about it, how we can realize it in the West. Yes, the dynamics of the West are very different. Igen, a nyugat teljesen más módon, más ütemben működik. Practically no piety. Nincs jámborság. There's no tradition Nincs hagyomány, that you can rely upon. amire alapulhatna ez a prédikálás. In fact, the only tradition that's there is uncontrolled sense gratification. Az egyetlen hagyománya a kontrollálatlan érzékkielégítés. The West means two things: making money and uncontrolled senses. A nyugat két dolgot jelent, pénzcsinálás és kontrollálatlan érzékkielégítés. It's quite a bit easier in India because Vaishnavism is the predominant religion in India. Sokkal könnyebb Indiában, hiszen ott a vaisnavizmus a legfontosabb vallás. So you do have that advantage in India. Tehát Indiában nyilván ez az előny ott van. Just like in a Christian country, if you're opening a Christian place, then you have some advantage. Nyilvánvaló, hogy egy keresztény országban, hogyha valamilyen keresztény helyet nyitunk, akkor az előnyt jelent. But in the West, Krishna consciousness is an alien form of activity. De nyugaton a Krishna tudat az a tevékenységnek egy ilyen idegen, furcsa formája. And often for people to approach Krishna consciousness in the West, it's like they landed on a different planet. És gyakran az emberek számára olyan a Krishna tudattal foglalkozni, mint hogyha egy idegen bolygón szálltak volna le. So how are we going to make it so that Krishna consciousness is more easier to approach, but without our watering down the substance of Krishna consciousness? A nagy kérdés, hogy hogyan lehet megvalósítani, hogy könnyebbé, elfogadhatóbbá tegyük a Krishna tudatot, anélkül, hogy a lényegét bármilyen csorbulás érni. We want to keep the core purpose and our core purity intact. Érintetlenül akarjuk hagyni a lényegét és a célját. But I would say that at the front door we want to be flexible. De ugyanakkor a külvilág felé rugalmasnak kell mutatkoznunk. And accommodating and open. Befogadónak és nyitottnak. Now, once someone comes in the front door and wants to go into the central area of the house, well, that's different. Persze, hogyha valaki már belépett a fő épület, az épület ajtaján, és bent van a házban, akkor már minden más. How many of you here know something about computers? Hányan ismeritek itt a számítógépeket? You've been using computers for a few years. Vagy néhány éve használtok gépet. How many of you remember working with DOS? Hányan emlékeztek arra, hogy DOS-szal dolgoztatok? Right. So, how did Windows start? Hogyan kezdődött a Windows? It started as a facade to cover the intricacies of the DOS system, but the Windows really didn't change the DOS system at first. Először ez úgy indult, mint egy ilyen borítás, ami a DOS-t borította, tehát nem valami új dologként jelent meg. How many of you remember typing in DOS commands to get things done? Hányan emlékeztek arra, hogy ilyen DOS parancsokat írtatok, hogy... And then Windows came along with the start button and everything was made to look easy. És aztán megjelent a Windows, a start gombbal, és akkor minden olyan egyszerűnek tűnt. So that's basically what I think we would want to do. Valójában ez az, amit mi is szeretnénk megvalósítani. We don't want to change our substance. Nem akarjuk a lényeget megváltoztatni. We don't want to water down the core of our activities. Nem akarjuk, hogy lemorzsolódjon tevékenységünknek a lényege. At the same time, we want to be compassionate and merciful and recognize that for most people who approach Krishna consciousness, it's like landing on a different planet. Ugyanakkor együttérzőnek és kegyesnek kell lennünk, hiszen a legtöbb ember, akit érdekel a Krishna tudat, az olyan, mintha egy új bolygóra szállt volna le. Everything is different. The dress, the worship, the deities, the books.
Minden más, a ruházkodás, az imádat, a könyvek, az istenségek, the lifestyle, az életmód, the regular principles, a szabályok, szabályozó elvek, everything completely different. minden tökéletesen más. So, how can we be hospitable and friendly without watering down our substance? Hogyan lehetünk befogadóak és megértőek anélkül, hogy a lényeget, megalkudnánk a lényeget illetően? How can we reach a lot of people and attract them to come see what we're about? Hogyan érhetünk el sok emberhez, hogyan válhatunk vonzóvá sok ember számára? Now, of course, here at New Brajadam, you have the you can have the appearance of being a place that tourists like to come to. Itt persze Új Brajadamban ugye egy olyan helyen vagyunk, ami vonzza a turistákat. It can give that kind of Windows appearance. Ez olyan, mint a Windows megjelenés. And of course, meanwhile, there's many deep things going on. Ugyanakkor rengeteg mély dolog is történik itt. How are you going to do that in the city? Ezt egy városban hogy lehet megvalósítani? This is the problem. Ez a probléma. And in most of the world, our city preaching is having problems now. És az egész világon a városi prédikálásunknak problémái vannak. Often devotees feel that, okay, I've rented a house, we've bought a house, we've rented a house, okay, we make a temple room, and we sit, and we wait for the people to come. Nagyon sok helyen azt mondják a bakták, hogy na jó, kibéreltünk egy házat, vagy vettünk egy házat, létrehoztunk egy templomszobát, most pedig várjuk, hogy az emberek bejöjjenek. The people should walk in the front door into the temple room. Az embereknek be kéne jönni a főbejáraton a templomszobába. Leave their shoes at the door. A cipőjüket ott kéne hagyni az ajtónál. Walk into a temple room, bow down. Bejönni a templomszobába, lehódolni. And sit on the floor. A földön ülni. And listen to a lecture. És egy leckét hallgatni. Or sit there quietly for bhajans. Vagy csak csendben ülni, egy bhajant hallgatni. Or immediately they should come in the door and there'll be a big kirtan and they should immediately take part. Vagy pedig, hogy bejönnek, ott kéne lenni egy nagy kirtan, és azonnal ők ebbe részt is vennének. And then, when all that is finished, we sit them on the floor again and they take some prasad. És amikor vége a kirtannak, akkor leültetjük őket a földre, és akkor vesznek a praszádomat, tisztelnek meg. We talk to them maybe. Lehet, hogy beszélünk hozzájuk. Then they go. Aztán mennek. So if they want to be Krishna conscious, they will. És hogyha Krisna tudatosak akarnak lenni, akkor azok lesznek. Hare Krishna. We've done our job. Megtettük a feladatunkat. Actually, that was not Prabhupada's attitude. Valójában nem ez volt Prabhupád hozzáállása. For example, how many of you may have been to Los Angeles Temple? Például hányan jártatok a Los Angeles-i templomban? So, when that property was bought, it used to be a church. Amikor ezt az ingatlant megvették, ez egy keresztény templom volt. And, you know, it had the church seats called pews. Igen, ott voltak ezek a templom széksorok. So Prabhupada's idea was that they should have one area for the temple room, and then the area where the church worship was, he said, keep the seats in there, and we want to give lectures so people can come and sit comfortably and listen. Prabhupád azt mondta, hogy egy bizonyos részt tartsanak fenn a templomszoba számára, de ugyanakkor ott, ahol a leckét tartják, ott hagyják meg az eredeti székeket, hogy az emberek kényelmesen leülhessenek és hallják az előadást. He said, we want them to be able to sit comfortably and listen. Hogy ez volt a cél, hogy kényelmesen le tudjanak ülni és így figyeljenek. He even had one devotee, you know, play the church organ. Volt egy bakta, aki a templomi orgonán játszott. And then there was a balcony overhead. És volt egy ilyen galéria. So Prabhupada said, the women can be on the balcony. És azt mondta Prabhupád, hogy a hölgyek a galérián foglalhatnak helyet. And then they can feel that they are dancing on the heads of the men. És azt érezhetik, hogy a férfiak fején táncolnak. So in other words, Prabhupada had a scheme for
how to make people feel comfortable in coming to Krishna consciousness. Más szóval Prabhupádnak volt egy elképzelése, terve, hogy hogyan érezhetik azok az emberek kényelmesen magukat, akik csatlakoznak a Krishna tudathoz. But the devotees, they couldn't accept this. Más bakták ezt nem tudták elfogadni. Although Prabhupada told them what to do. De Prabhupád elmondta, hogy mit csináljanak. Prabhupada, we're Hare Krishnas. Prabhupád, mi Hare Krishnások vagyunk. Take out all those chairs. Vegyük, dobjuk ki a székeket. That's what they did. És ezt tették. Although Prabhupada gave instructions how the Los Angeles temple should be very hospitable and comfortable for newcomers. Pedig Prabhupád világos utasítást adott arra, hogy a Los Angeles-i templom hogy legyen befogadó és kényelmes az újonnan érkezők számára. The devotees couldn't accept it. De a bakták nem tudták elfogadni. Yeah. Another time, in around 1975 or 6, 1975-76 tájékán Prabhupada, he had Tamal Krishna Maharaj send a letter to all the temples. Prabhupád kérte Tamal Krishna Maharajot, hogy minden templomnak küldjön egy levelet. He said, we have enough temples now. Azt mondta, hogy most már elég templomunk van. What we should be opening now is restaurants combined with reading rooms where people can take prasad and then sit somewhere quietly and read our books and hear about what we do. Amit most kéne nyitnunk, azok inkább olyan éttermek, amik mellett olvasószobák találhatók, és itt az emberek nyugodtan, csendesen tudnak olvasni, és esetleg megbeszélni azt, amit olvasnak. But most devotees couldn't understand this letter. De a legtöbb bakta nem értette ezt a levelet. We're Hare Krishnas. Mi Hare Krishnások vagyunk. People, they just come, they come to the temple, they sit on the floor. That's what we're about. Az emberek csak jönnek, leülnek a földre, a templomszobába, és erről szól az egész. So even though Prabhupada was saying these things, the devotees were young at that time, they couldn't understand. Pedig Prabhupád mondta ezeket a dolgokat, ugyanakkor a bakták olyan fiatalok voltak ekkoriban, hogy nem értették ezt. Now in our cities, many of our temples are having a problem because people aren't coming. Most a városokban a legtöbb templomunknak gondjai vannak, mert egyszerűen az emberek nem jönnek. And the devotees, the few devotees who live in the temple are forced to go out and collect and bear the economic burden. És az a néhány bakta, aki ott él, annak komoly anyagi problémái vannak, hogy kimenjenek az utcára és pénzt szerezzenek. And in many places around the world, the spirit of outreach has been lost. És nagyon sok helyen az emberekhez való szólásnak az étosza az elveszett. Therefore, it's very important for our preaching in the city to think how we can be available for the people. Ezért nagyon fontos a városi prédikálásnál, hogy megértsük, hogyan tudunk szólni az emberekhez. Otherwise, why be in the city? Egyébként meg akkor miért is vagyunk a városban? It's a horrible place. Ez szörnyű hely. If we're not going to be in the city for reaching out to others, why do we want to be there? Ha nem azért vagyunk a városokban, hogy eljutassuk másokhoz ezt a tudást, akkor miért vagyunk ott? Of course, some devotees had economic reasons to be in the city. Persze néhány baktának anyagi oka van arra, hogy ott legyen. But ideally, if devotees aren't going to preach, they should be living in a farm community. De ideális esetben, hogyha egy bakta nem prédikál, akkor farm közösségben kell élnie. That was Prabhupada's idea. Ez volt Prabhupád elképzelése. Preach or produce. Prédikálj vagy termelj. Either you preach in the city or you're producing food on a farm. Vagy prédikálsz a városban, vagy élelmet termelsz egy farmon. So if we're going to be in cities, we should be thinking how to preach there. Hogyha városokba megyünk, akkor azon kell gondolkodni, hogy fogunk ott prédikálni. Otherwise it's just sense gratification, living in a city without preaching. Egyébként ez csak érzékkielégítés, hogyha prédikálás nélkül élünk a városokban. It can seem to be more convenient, but such disturbance of your mind and consciousness you have to put up with. Kényelmesnek tűnik, de ugyanakkor az elme és a tudat számára olyan elviselhetetlen zavart is jelent. What we obviously need to develop is a group of dedicated urban missionaries. Amit mindenképp ki kell alakítani, az egy elkötelezett városi misszionárisoknak a csoportja. Just like we have dedicated
farm devotees or dedicated artists. Ahogy nekünk vannak elkötelezett farm bakták, vagy művészek. We need to develop devotees who have a sense of purpose for being in the city. Olyan baktákra van szükségünk, akik céllal akarnak a városban tartózkodni. It's like you mentioned at Chowpatty in Mumbai. The brahmacharis there, they have a purpose that we're here to reach out. That's why we're in the city. Ahogy említetted Chowpatit, ott a brahmachariknak határozott véleménye, határozott célja van, hogy a városban prédikáljanak. They're always going out to give the population Krishna consciousness. Folyamatosan mennek, hogy a városi lakosság számára átadják a Krishna tudatot. When that attitude is there, then you can rise above the inconveniences and austerities of living in a city. Hogyha ilyen hangulatban vagy, akkor mindazok a kényelmetlenségek, amikkel a városi élet jár, azokat le lehet győzni. So we have to work with devotees to develop this spirit of compassion and outreach and sacrifice. Tehát együtt kell dolgozunk, hogy kialakítsuk a baktákban az együttérzés, az önfeláldozás étoszát. Otherwise, why be in a city? It's a horrible place. Egyébként meg akkor miért is legyünk ebben a szörnyű városokban? So if we just have these buildings that are expensive to maintain, Ha csak olyan épületeink vannak, amelyeket drága fenntartani, and very few guests are coming, és nagyon kevés vendég jön, the whole thing becomes a burden for devotees. az egész dolog csak a bakták számára egy teherré válik. And in many places, devotees don't think how to become more outgoing and hospitable for the people. És sok helyen a bakták nem gondolkodnak azon, hogy hogyan legyenek vendégfogadóak és befogadóak az emberek számára. The proper attitude of the urban missionary is that whatever facility I'm in, that is for the people, not for me. A városi misszionáriusnak a megfelelő hozzáállása az, hogy bármilyen infrastruktúra áll a rendelkezésemre, az nem az enyém, hanem az emberek számára van. If there are deities, the deities will be most happy that a steady flow of people are coming. Ha murtik vannak, a murtik akkor a legboldogabbak, hogyha nagy tömegben érkeznek az emberek. So we need to revive the urban outreach spirit. Újra kell élesztenünk ezt a városi emberekhez szóló hangulatot. And it's hard work. És ez kemény munka. It requires spiritual strength. És nagyon nagy lelki erőre van ehhez szükség. But definitely Krishna's mercy is there. Mert mindenképp ott van Krishna kegye is. You know the verse by Prahlad Maharaj in 7th canto? Tudjátok Prahlad Maharaj versét a 7. énekből? Prayena Devamunaya, Swavamukti Kama. Prahlad Maharaj says, I see that there are many saintly persons who just like to stay in solitude in the Himalayas. Mondja Prahlad Maharaj, hogy van sok olyan szent ember, akik csak a Himalája hegyei közt szeretnek maradni. They're just concerned with their own spiritual practices. Csak a saját lelki gyakorlatukkal vannak elfoglalva. Even taking monavrata, vows of silence. Munavratát, hallgatási, némasági fogadalmak lesznek. But that's not where I'm at. Én nem ezt teszem. I want to be in the big cities where the people are. Én a nagyvárosokban akarok lenni, ahol az emberek vannak. I don't want to go back to Godhead without taking these people with me. Nem akarok úgy visszamenni az Istenség legfelsőbb személyiségéhez, hogy ezeket az embereket nem viszem magammal. So the urban missionary needs that internal spirit of Prahlad Maharaj. A városi misszionárusnak Prahlad Maharaj ezen hangulatát kell magáévá tenni. In the purport, Prabhupada gives some insight into the emotional makeup of a preacher. A magyarázatban Prabhupád felvázolja a prédikátornak az érzelmi rendszerét. He says, Prahlad Maharaj shows that the Vaishnava is simultaneously happy and unhappy. Prahlad Maharaj a Vaisnának azt a tulajdonságát mutatja, hogy egyszerre boldog és boldogtalan. Happy that he has Krishna consciousness, but unhappy to see that so many do not. Boldog, hogy ő Krishna tudatos, de boldogtalan, hogy olyan sokan nem azok. So now, if you're in a city, you have to look at your situation and see how to generate a steady flow of people. Hogyha városban vagytok, akkor azt kell, el kell gondolkoznatok, hogy tudjátok biztosítani, hogy állandó számba jöjjenek az emberek. You can't just open up a place and, okay, we've got the temple room. All right, now, let's sit back and wait for the people to preach to them.
Nem úgy működik, hogy csak nyitunk egy templomszobát, és aztán ülünk, és várjuk, hogy majd jönnek az emberek, akiknek majd prédikálunk. Oh, no one's coming. Senki nem jön. I guess the only thing to do is to fight amongst ourselves then. Left to do is to fight amongst ourselves. Tehát akkor az egyetlen dolog, ami maradt, hogy egymással vitatkozunk. Gotta do something. Mégis valamit kell csinálni. So, you have to think, since this place is meant for the people, what can I do to bring a flow of people? Tehát el kell gondolnotok, hogy ezeket a helyeket azért létesítettük, hogy jöjjenek az emberek, akkor valamit tennünk is, tennünk kell, hogy ezek az emberek valóban jöjjenek. How can I make this place so that people will want to come by even more than once a week? Hogyan lehet elérni, hogy az emberek még annál is többen, heti egy alkalommal is többször jöjjenek el? You'll find that in this part of Kali Yuga, it's generally difficult to help people become Krishna conscious if they're just coming once a week, because Maya is so heavy right now. Meg kell értenetek, hogy kevés, hogyha azt érjük csak el, hogy az emberek hetente egyszer jönnek a Kali Yugának ebben az időszakában, mert Maya Devi annyira erős. It's very easy to be a Christian and come once a week. Nagyon könnyű úgy kereszténynek maradni, hogy valaki hetente egyszer jár templomba. But to become Krishna conscious, even as a good congregational member, it takes more than once a week. De az, hogy valaki Krisna tudatos maradhassa, még akkor is, hogyha egy jó gyülekezeti tag, akkor nem elég, hogyha heti egyszer látjuk. And certainly if someone wants to become a full-time staff member in Krishna consciousness, you need more than once a week in order to bring them along. És főleg az, hogy ha valaki teljes idős bakta akar lenni, akkor mindenki valahogy el kell érni, hogy többször jöjjön, mint egyszer hetente. So how can you create a situation in which people feel comfortable to come to your place more than once a week? Tehát hogyan lehet azt a hangulatot, lehetőséget megteremteni, hogy az emberek szívesen jöjjenek hetente egynél is több alkalommal? What can you offer them? Mit tudunk számukra felkínálni? What do they need? Mire van szükségük? These are the things that we should be thinking about. Ezek azok a dolgok, amit végig kell gondolnunk. And when you start thinking about it, you'll find that people, they want a group to share with. És ha végig gondoljátok, akkor arra fogtok jönni, hogy egy olyan csoportot, közösséget akarnak, akivel meg lehet osztani They dolgokat. want good friends, Jó barátokat akarnak, good food, jó ételt, relaxing atmosphere. megnyugtató hangulatot. And they want to find out new things, but in a non-threatening way. Új dolgokat is fel akarnak fedezni, de nem egy ilyen feszítő hangulatban. In Budapest and other cities, people like to go to cafes and talk and like that and relax. Budapesten és más városokban az emberek kávéházakba járnak, hogy beszélgessenek, kicsit kiengedjenek. Relax with friends and talk, and they like to do that. Hogy szórakozzanak a barátaikkal, kiengedjenek, ezt szeretik csinálni. Most people like to do that. A legtöbb ember ezt szereti tenni. Generally, people are very lonely inside. Általában az emberek nagyon magányosak belül. And although externally they're so busy, inside they're so lonely. Bár kifelé nagyon elfoglaltnak tűnnek, befelé nagyon magányosak. So how can you create a situation in which people will want to take advantage of the association of devotees? Tehát hogyan lehet egy olyan helyzetet teremteni, hogy az embereknek hasznára váljon az, hogy baktákkal társulnak? Why can't we offer them good food, good atmosphere? Miért ne kínálhatnánk fel számukra finom ételt és jó hangulatot? Good hospitality? Kellemes vendéglátó légkör? They'll pay for that. Ezért fizetnek. They have to eat somewhere. Valahol kell lenniük. They have to talk with somebody. Valakihez kell beszélniük. So why can't we make a very attractive front door to Krishna consciousness? Akkor miért hozhatnánk létre egy nagyon vonzó kaput a Krishna tudat számára? Like Windows with the start button. Olyanok, mint a Windowsnak a start gombja. Why can't we do that? Miért ne tehetnénk ezt meg? Now, to do this requires some spiritual energy and strength of the devotees. Hogy ezt létre tudjuk hozni, ez a bakták lelki energiája és odaadása szükségeltetik. You have to have the spiritual strength to constantly reach out to people. Lelki erőre van szükség ahhoz, hogy folyamatosan szólni tudjunk az emberekhez. Now, it seems to me in Hungary
that you would have a very easy time to do this because you have such a strong rural community. Azt hiszem, hogy Magyarországon jó esélyetek van rá, mert egy nagyon erős vidéki közösségetek van. So based on the strength of New Brajadam, you can operate in the cities as a front door, as a front door. Tehát az új Brajadámra alapozva könnyen teremthettek ilyen bejáratokat, kapukat a nagyvárosokban. You know you have the strong backing behind you. Tudjátok, hogy egy igen erős hátteretek van. So with that strong backing behind you, you can reach out to people and build up a congregation. Ezzel a biztos háttérrel tudtak az emberekhez szólni, és fel tudtak építeni egy nagy gyülekezetet. But what does a congregation want? És mit akar a gyülekezet? First of all, in order to start the congregation, in order to start building one, you have to have a comfortable place where they can sit and associate with each other. Először is szükség van a gyülekezet számára egy kényelmes helyre, ahol le tudnak ülni és egymással beszélgetni. Don't be afraid to let people come to your place and just talk to each other. Ne féljetek attól, hogy az emberek csak jönnek hozzátok és egymással beszélgetnek. In many Hare Krishna places, it's illegal for the guests to talk to each other. Rengeteg Hare Krishna helyen tiltott a vendégek számára, hogy egymáshoz szóljanak. You immediately break it up and make them talk to a devotee. Azonnal megszüntetik ezeket a társalgásokat, és egy baktával kénytelenek beszélni. But in order to build up a group that wants to come again and again, you let them come, take prasad, talk to each other. De ha egy olyan csoportot akartok létrehozni, ami újra és újra eljön, akkor csak hagyjuk nekik, hogy leüljenek, kapjanak finom praszádamat, és aztán egymással beszéljenek. And gradually the devotee staff makes friendships with them. És fokozatosan a bakták megbarátkoznak majd velük. Now how are you going to get these people to be attracted to come? De hogyan lehet ezeknek az embereknek vonzóvá tenni a helyünket? You have to offer them things they're interested in. Olyan dolgokat kell számukra felkínálni, ami érdekli őket. But give them these things in a Krishna conscious way. De ezt Krishna tudatosan kell megtennünk. If you just put out an advertisement, tonight we're talking about God, come in here. You'll get some very fortunate people, but not too many. Hogyha egy olyan úgy hirdetjük például magunkat, hogy ma este Istenről fogunk beszélni, akkor néhány szerencsés ember el fog jönni, de nem túl sok. But if you say, we've got a place with nice food, nice atmosphere, we've got other things going on, seminars, yoga classes, meditation classes, so many things like that you can do, and people think, oh yeah, this sounds like a cool place. De ugyanakkor, ha azt mondjuk, hogy van egy jó helyünk, ahol finom ételt lehet enni, meditáció, szemináriumok, jó hangulat van, meditációs kurzusok, szemináriumok, joga, tanfolyamok, akkor ez felkelti az emberek érdeklődését. When you're advertising New Brajadam, do you say to the tourist industry, come and find out about God? Hogyha úgy hirdetnétek új Brajadámot, hogy gyertek és ismerjétek meg Istent. What do you say? Mit mondtok erről? Ishwar Krishna, what do they say? It's not the best idea. I've seen your website. If it's the same in Hungarian as what it says in English, it says, see the ancient Indian culture revived. Láttam a honlapotokat, ami angolul és magyarul egyaránt ugye azt mondja, hogy nézzétek meg az ősi indiai kultúrát, amint újraéled. See how it's happening today in Hungary. Nézzétek, hogy történik ez meg most Magyarországon. It's like, come see the exotic Vedic culture happening right here today. Nézzétek, hogy az egzotikus védikus kultúra hogyan születik újjá itt. So, in this way you're presenting things in an attractive way without changing. És így egy nagyon vonzó módon mutattok be valamit, anélkül, hogy megváltoztatnátok a lényegét. So you have to think, just like you've thought, what do the tourists want in the Balaton area, you have to think, what do the people in cities want? Épp, hogy elképzelitek, hogy a Balaton környékén mit akarnak a turisták, ugyanúgy el kell gondolni, hogy mit akarnak a városi emberek. Good food, good place to sit and talk, and new things to learn. Jó, finom ételeket, kellemes helyet, ahol lehet ülni és beszélgetni, és új dolgokat lehet tanulni. And actually they're very lonely inside. És valójában nagyon magányosak belül. They'll never admit that. De ezt sosem ismernék el.
Just like when I told you about talking to these news reporters in Budapest. Emlékeztek, amit meséltem, amikor ezekkel a riporterekkel beszéltem Budapesten. At the end of the interview, I just said to them, I know your problem. You can't find any man who you can trust. A beszélgetés végén mondtam nekik, hogy hát tudom mi az igazi gondotok, nem találtok olyan férfit, akiben meg tudnátok bízni. They immediately broke down. Yes, it's true. És egyszerűen kitörtek, hogy igen, erről van szó, így van. Don't be fooled by the coverings of Maya. Ne hagyjátok, hogy Maya fájtla félrevezessen titeket. People are suffering so much inside. Az emberek nagyon sokat szenvednek belül. Now, the original city preacher in Krishna consciousness is Srila Prabhupada. Az eredeti városi prédikátor a Srila Prabhupada. When Prabhupada began on 2nd Avenue, even before getting the 2nd Avenue place, he was living with people and he would have programs at their places. Amikor Prabhupada a második sugárúton lakott, de még az előtt is, amikor különböző családoknál lakott, akkor már ilyen programokat szervezett. And Prabhupada would first start talking about India in an exotic way. Először Prabhupada ilyen egzotikus módon beszélt Indiáról, To catch their interest. hogy megragadja az érdeklődésüket. And then he would preach Bhagavad Dharma. És utána pedig a Bhagavad Dharmáról And prédikált. after speaking, he'd have a little kirtan. Beszéd után pedig egy kis kirtantra tartott. And then he himself would serve prasad to the people. És aztán ő maga szolgálta a prasadamot az embereknek. And then he would circulate amongst the people, making small talk, being like a good host at a party. És aztán körbejárt az emberek között, és mindenkihez volt egy-két szava, úgy, ahogy a házigazda szokott olyan házi bulikon. Mukunda Maharaj told me this. Mukunda Maharaj mesélte ezt nekem. Prabhupada would just wander amongst the guests and, so how did you like the food? How are you doing? What do you do? Prabhupada így ment a vendégek között körbe, és kérdezte, hogy ízlik az étel, hogy van, mit csinál. Like he was a host at a party. Pont úgy, mint egy házigazda egy házi bulin. But actually, what was Prabhupada doing? De valójában mit csinált Prabhupada? Building his congregation. A gyülekezetét építette. And so finally he got some interested persons. És végül néhány érdekes emberhez jutott. In fact, one devotee told me that he was falsely arrested for possession of marijuana. Egy bakta mesélte, hogy egyszer tévesen letartóztatták, mert marihuánát találtak nála. And Prabhupada had found out about it by reading the newspaper. És Prabhupada ezt az újságokban olvasta. So when he came by to the program, Prabhupada asked him, "Oh, what happened?" Like Prabhupada, he was in touch with what the people were going through. És amikor jött programra, akkor Prabhupada oda ment hozzá, és kérdezte, hogy mi történt. Tehát ő is meglepődött, látta, hogy Prabhupada teljesen napra kész volt. És my point is that Prabhupada wasn't afraid to roll up his sleeves and deal with people's lives. Az a lényeg, hogy Prabhupada nem félt attól, hogy feltűrje az ingujját, vagy kurtaujját, és beszéljen az emberekről, az életükről. Oh, I'm a pure devotee. I cannot have anything to do with these people and their problems. Én tiszta bakta vagyok, és semmi közöm ezekhez az emberekhez, akiknek gondjaik vannak. To build his congregation, Prabhupada took an active interest in the lives of the people. Ahhoz, hogy kongregációt tudjunk felépíteni, akkor be kell lépnünk az emberek életébe. And then once Prabhupada started having a steady group of people interested in him, then he got the 2nd Avenue place and would have classes. És amikor Prabhupának már megvolt az a csoportja, akik folyamatosan, rendszeresen érdeklődtek iránta, akkor el tudta kezdeni a második sugárúton a programokat. One devotee from that time, Mother Lakshmi Moni, she said when it was time for Bhagavatam class, Prabhupada himself would go up and down 2nd Avenue to all the coffee shops, pulling the devotees out of the coffee shops to like, it's time for Bhagavatam class. Egyik Mataji mesélte, hogy amikor Prabhupada Bhagavatam kurzust, leckét tartott, akkor ment végig a kávézóba a második emelőn, és szedte össze a baktákat, hogy hallgassák az ő leckéjét. So this is an urban preacher. Ez egy városi prédikátor. This is the kind of commitment and compassion that's required if you want to get something going in a hellish city. Egy ilyen elkötelezettségre és együttérzésre van szükség akkor, hogyha egy pokoli városban akarunk prédikálni. So I think this is the most important thing to understand first. Azt hiszem, hogy ez a legfontosabb dolog, amit először meg kell értenünk. The attitude of an urban preacher. Egy városi prédikátornak a hozzáállását. The willingness to roll up your sleeves and deal with people.
Tehát hajtsuk fel az ingújunkat és szóljunk az emberekhez. That's your constant meditation. Ez legyen az állandó, konstans meditációnk. Just like a farmer is meditating on growing the crops, and urban preachers meditating on growing the people. Ahogy a paraszt azon meditál, hogy hogyan nő a termény, ugyanúgy a városi prédikátornak azon kell meditálni, hogy hogyan nőnek az emberek. Once you get a taste for this, you'll never forget it. Ha nyertünk ebből ízt, akkor sosem fogjuk elveszíteni. Because this is how the Hare Krishna movement started. Hiszen így kezdődött a Hare Krishna mozgalom. So really, it's not so much the buildings that are important, it's the attitude of the preachers. Nem az épületek fontosak, hanem a prédikátoroknak a hozzáállása. There must be this attitude of dedication and caring for the people. Ez az emberek iránti odaadásnak és a gondoskodásnak az attitűdje, hozzáállás. Now, in the different cities that you're from, I know there are different levels of facility. Tudom, hogy több városból vagytok, és tudom, hogy különböző infrastrukturális hátteretek van. In your individual situations, you should be thinking, how can I create a comfortable place for people to come and associate with devotees? Saját helyzetektől függően kell gondolkodni, hogy hogyan tudok egy olyan helyet teremteni, ahova az emberek szívesen jönnek el és tudnak találkozni a baktákkal. And you want people to come by more than once a week. És azt szeretnétek elérni, hogy az emberek többször jöjjenek el, mint csak heti egyszer. You'll find that in most cities, a congregation likes a place where they can go to, a few times a week and just talk to somebody else. Rá fogtok jönni, hogy a gyülekezeti tagok azt szeretik, hogyha egyszer csak elmehetnek, van egy olyan hely, ahol elmehetnek, hogy beszéljenek valakivel. Meet people like them. Olyan emberekkel találkozzanak, mint ő maguk. So we have to allow for that. Tehát ezt biztosítanunk kell számukra. Not simply, if you come here, you listen to us, otherwise don't come. Nem pedig úgy, hogy ha ide jössz, akkor ránk minket kell hallgatni, egyébként ne gyere. Congregation will not grow in that way. A gyülekezet így nem fog kialakulni. So you make a nice atmosphere, comfortable situation where people can come and talk to each other. Kellemes légkört és kényelmes körülményeket kell teremteni, és akkor az emberek jönnek és beszélgetnek. And the devotees, they're like, hosts at a club or restaurant. They just make sure everyone's comfortable, and then gradually you build a relationship. És a bakták pedig úgy működnek, mint egy klubnak, vagy egy étteremnek a vezetője, ahol egyszer csak beszélgetnek, és egy hozzájárulnak ez a kellemes légkörhöz. And you have nice seminars for those who are interested in various topics. És akkor lehet ilyen érdekes tanfolyamokat rendezni olyanok számára, akiket különböző témák érdekelnek. People like to talk these days. Az emberek manapság szeretnek beszélni. So if you can arrange a seminar in which the people have a chance to express themselves, then they like that. Ha olyan szemináriumot szerveztek, ahol az embereknek lehetőség van arra, hogy kifejezzék saját magukat, akkor ez tetszeni fog nekik. I'll ask people, well, what do you think about reincarnation? Or what do you think it means to be a materialist? Megkérdezitek, hogy mit gondoltok a reinkarnációról, mit gondoltok arról, hogy valaki materialistaként él. They like that. Ez tetszik nekik. Someone's asking me. Valaki hozzá engem kérdez. And you also get to learn a lot about what they're thinking. És akkor ti is sok mindent meg fogtok tanulni arról, hogy ők valójában hogy gondolkodnak. And one thing that is a big problem for urban preaching is the fact that having a place in the city generally costs a lot of money. És az egyik problémája a városi prédikálásnak, hogy egy városi helyet fenntartani az igen sok pénzbe kerül. So, unless the devotees are always going to be in anxiety, unless the staff is always going to be in anxiety how to pay for the place, you have to figure out some way that the people who come will support the place. Tehát, ha csak nem azt akarjátok, hogy azok a bakták, akik fenntartják ezt az épületet, folyamatos aggodalomba töltsék a napjaikat, akkor azt is ki kell dolgozni, hogy a gyülekezeti tagok hogyan tartják fenn ezt a helyet. But if you're giving what the people want, they'll pay for it. De ugyanakkor, ha azt adjátok az embereknek, amit akarnak, akkor ezért fizetni is fognak. And what do the people want? És mit akarnak az emberek? Good food, Finom étel, good atmosphere, kellemes légkört, some things that will help them. valamit, ami segíteni nekik. Yoga classes, meditation classes, this, that. Jóga, tanfolyamok, meditációs tanfolyamok, ilyesmi. Not for free. És ezt nem ingyen. They have to pay. Fizetniük kell. Are the tours here at New Rajadam for free? A turisták ingyen jönnek ide?
No, they have to pay. Nem, fizetniük kell. But you give them a quality experience, yes? De ugyanakkor minőségi élményben részesítitek őket. Similarly, why can't we make something in the city that impresses the people enough that they want to pay for it? Akkor miért ne tehetnénk valami olyasmit a városokban is, ami kellőképpen hatással van rájuk ahhoz, hogy fizessenek is érte? And what do people want to pay for? És miért akarnak az emberek fizetni? Good food, good atmosphere, Jó étel, jó, kellemes légkör, a chance to meet interesting people. lehetőség, hogy érdekes emberekkel That's találkozzanak. what city life's all about. Az egész város élet erről szól. Exercise for their bodies, Ilyen testgyakorlatok, relief of the stress in their mind, megszabadulás az elméjük stresszétől. and of course, many are thinking, what are these devotees like? És persze sokan gondolkoznak arról is, hogy milyenek ezek a bakták. But not everyone is going to immediately admit that. De nem mindegyik fogja ezt nyíltan bevallani. You see, there's a fortunate group of people, a fortunate percentage of the population who, as soon as they hear the word Krishna, yeah, that's what I want. Van a lakosságnak egy olyan szerencsés százaléka, aránya, aki amint meghallja Krishna nevét, azonnal azt mondja, hogy igen, ez az, amit akarok. How many of you here were like that? As soon as you heard about Krishna consciousness, yeah, that's it, that's for me. Most hányan voltatok ilyenek, amit meghallottátok, hogy Krishna tudat, azonnal mondták, hogy igen, ezt akartam. How many were here like that? Okay. Emeljétek fel a kezeteket, ki az, aki így All right. csatlakozott a Krishna tudatba. All right, but so there are a fortunate few like that. Tehát van néhány ilyen szerencsés. I wasn't like that. Én nem ilyen voltam. When I first saw devotees on television, I said, these people are crazy. Amikor először láttam a tévében a baktákat, azt mondtam, hogy ezek őrültek. They were talking about the regular principles, Szabályzó elvekről beszélnek, talking about bliss. örömről, boldogságról. I said to my flatmate, these guys, they don't know what bliss is. We'll invite them to one of our parties. We'll show them. Mondtam a szobatársamnak, hogy ezek az emberek nem tudják, mi az öröm, majd a bulikon megmutatjuk, hogy mi is az valójában a boldogság. So, you see, you can't become fascinated just by the few fortunate people who immediately want to take up Krishna consciousness. Nem szabad, hogy megelégedjünk azzal a néhány szerencsés emberrel, akit azonnal vonz a Krishna tudat. All over the world I've seen that there is a big percentage of people who need more time to get into it. Az egész világon láttam, hogy van egy jelentős aránya az embereknek, akiknek sokkal több időre van szükség ahhoz, hogy csatlakozzon. There's also a significant percentage of people who think they're not interested in Krishna consciousness, but by repeated contact with devotees, they'll become interested. És van egy nagyon jelentős százaléka az embereknek, akiket elsőre nem érdekel a Krishna tudat, de hogyha folyamatos kapcsolatba kerülnek a baktákkal, akkor szimpatizásokká válnak. So we want to devise an urban preaching program that spreads a net for everyone, from the most fortunate to the least fortunate. Tehát olyan városi prédikáló rendszert akarunk építeni, ami a legszerencsésebbtől a legszerencsétlenebbig mindenkihez egyszerre szól. And we just don't want to become comfortable dealing with the few people who, want to hear about Krishna and want to go all the way with Krishna consciousness immediately. És nem elégedünk meg azzal a néhány szerencséssel, aki azonnal, amint meghallja Krishna nevét, csatlakozik a mozgalomhoz. Now sometimes we hear arguments between devotees about whether there should be direct or indirect preaching. Gyakran halljuk, hogy a bakták vitatkoznak egymás között, hogy közvetett vagy közvetlen prédikálásra van-e szükség. Some devotees say, direct preaching all the time is too heavy, just talk about, vegetarianism, yoga, whatever, and, that's enough, if someone wants to hear about Krishna, it'll happen. Sokan azt mondják, sok bakta azt mondja, hogy a közvetlen prédikálás az nagyon kemény, elég, hogyha csak a vegetarianizmusról, jogáról, ilyesmikről beszélünk. Just tell them about astrology and all these other things because you don't want to blow the people out. Beszélünk csak az asztrológiáról, meg hát ilyesmi dolgokról, nem akarjuk először így kiégetni az embereket. And then there's another group of devotees who say, that's Maya, just give them Krishna straight in the face, if they don't want it, too bad. És van egy másik csoportja a prédikátoroknak, akik azt mondják, hogy nem, ez nem jó, egyszerűen csak beszéljünk neki Krishnáról, teljesen nyomjuk az arcukba, és hogyha nem akarják, akkor az ő bajuk. So, probably not in Hungary, but in other parts of the world, there's like a big battles about this. Lehet, hogy Magyarországon nem, de a világ több pontján komoly harc van a két csoport között.
Just bear in mind, some of the things I'm saying are very prevalent in other parts of the world. Hát amit mondok, a föld bizonyos részein nagyon aktuális probléma. You know, so those who support indirect preaching, they are fighting with those who support direct preaching. A közvetlen, illetve a közvetett prédikálás támogatói egymással harcolnak. I found that this argument's a waste of time. Arra jöttem rá, hogy ezek a viták csak időpocsékolást jelentenek. I thought, well, how can, if you're renting or you've owned a place in the city, you have to pay rent and mortgage. Why should the place only be used a few nights of the week for direct preaching? Mivel a városi prédikáláshoz vagy béreltél, vagy pedig vettél hitelre egy épületet, akkor miért kéne ezt a komoly anyagi befektetést arra pazarolni, hogy csak egy-két héten van ilyen közvetlen prédikálás, közvetett prédikálás? It's very frustrating when you have to financially support a place that's used only a couple of times a week. Nagyon frusztráló az érzés, hogyha drága pénzen fenntartasz egy épületet, amit csak néhány napján használsz ki. And many of our urban temples in worldwide ISKCON are like that. És hogyha megnézzük a nemzetközi ISKCON-nak, rengeteg temploma így működik. They're empty 6 days a week, and 7 days on Sunday they come to life. A 7-6 napján üresek, és aztán vasárnap felélednek. So I thought, instead of arguing about direct or indirect preaching, why not do both for fun and profit? Arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha a vita helyett, hogy közvetett vagy közvetlen prédikálásra van-e szükség, egyszerűen mind a kettőt megvalósítanánk, és mind a kettőből a jobbikat. So some nights have direct preaching, other nights indirect. Egyes estéken közvetett, másokon közvetlen prédikálás. Maybe Monday, Wednesday, and Friday there's yoga. Például hétfő, szerdán, pénteken joga. Tuesday and Thursday, Bhagavad Gita. Kedden, csütörtökön Bhagavad Gita. Sunday, Krishna Fest. Vasárnap Krishna ünnep. Saturday, Ayurveda. Szombaton Ayurveda. Just make like a complete entertainment center. Egy ilyen szórakoztató központot lehet kialakítani. So this was my strategy. Ez volt az én stratégiám. And then I thought, okay, if you don't want to hear about Krishna directly, you're going to have to pay. És azt mondtam, hogy rendben van, ha nem akarsz közvetlenül a Krishnáról hallani, akkor fizetned kell. And support the direct preaching. És támogatni a közvetlen prédikálást. Nothing's for free. Semmi nem ingyen. That's life in the city, right? Nothing is for free in the city. Erről szól a város élet. A városban semmit nem kapunk meg ingyen. So why are the Hare Krishnas always giving something away for free, like it's the hippie days? Miért kéne, hogy a Hare Krishnások ingyen osztanak valamit, mint a hippie korszakban? So many people think, maybe not in Hungary, but in other countries, so many people think, Hare Krishna, oh, everything is free. Sokan gondolják, lehet, hogy Magyarországon épp nem, de más országban igen, Hare Krishna, akkor minden ingyen van. Food's free, books free, everything's free. That's Hare Krishna. Ingyen könyv, ingyen étel, ez a Hare Krishna. Why? Miért? But they pay so much for everything in their life. Ugyanakkor mindenért olyan sokat fizetnek az So életükben. I thought to devise a strategy that, okay, we can do indirect preaching some nights and the people, they pay for it. Ezért egy olyan stratégiát dolgoztam ki, hogy egyes estéken lehet közvetett prédikálást szervezni, és azért az embereknek fizetniük kell. And that means we have to give them a quality experience. De ez azt jelenti, hogy minőségi élménybe kell őket részesíteni. Which is very good for devotees to learn how to give a quality experience to the general public. Az pedig nagyon hasznos a bakták számára is, mert így megtanulják, hogyan lehet a közönség számára minőségi élményt létrehozni. How to be hospitable, Hogyan legyenek sensitive. vendégszeretőek, These are good érzékenyek. things for devotees to learn. Ezek olyan dolgok, amit a baktáknak meg kell tanulniuk. And then other nights, there's the direct preaching. És más estéket fenntarthatunk a közvetlen prédikálás számára. You can make the price less. Itt az ár egy kicsit alacsonyabb lehet. So in this way, the idea is to create a steady flow of people to your place practically every night of the week. Az elgondolás az, hogy valójában a hét minden napján egy megfelelő számú ember jöjjön a helyünkre. In this way you get both the very fortunate people and the less fortunate people who think they're not interested in Krishna consciousness. Így módon egyszerre szólunk a nagyon szerencsés emberekhez, és azokhoz is, akik kevésbé szerencsések. So I found that quite a few people who would only come for yoga or Ayurveda would later take an interest in what is this Krishna consciousness on the other nights.
Én arra jöttem rá, hogy azok az emberek, akik eleinte csak a jóga vagy az ajurvéda kurzusokra jönnek, egyszer csak elkezdenek komolyan érdeklődni, hogy egyáltalán kik ezek a Hare Krisnások. They start to get their confidence developed. Ugyanis bizalmat építenek ki irántunk. Okay, I'm coming on Tuesday night for yoga, but I see on Sunday there's this Krishna fest. Maybe I should try it out. Na oké, kedden például jövök joga tanfolyamra, de hát láttam, hogy van ez a Krishna ünnep vasárnap, hát ezt is meg kéne nézni. When they come on the indirect nights, they'll generally find that devotees are wearing ordinary clothes and they're giving Ayurveda classes, yoga classes, whatever. Ha közvetett estéken jönnek, akkor azt látják, hogy a bakták ilyen mindennapi ruhában vannak, és úgy viselkednek, mint mindenki más, tartják a tanfolyamot. So they start to develop relationships with these devotees. Így hát ezekkel a baktákkal elkezdenek kapcsolatot kialakítani. Who are wearing the regular clothes and look non-threatening. Akik ilyen minden nap karmi ruhába járnak, és nem olyan ijesztőek, And are just being nice to them. és csak kedvesek velük. Gradually I've seen some of these persons, they wonder, what's happening on Sunday, this Krishna fest? És aztán láttam nem egy embert, akik elkezdtek gondolkodni, hát ezen a vasárnapi Krishna ünnepen valójában mi zajlik. What's this Bhagavad Gita seminar? Mi ez a Bhagavad Gita tanfolyam? And then the devotee can say, yeah, come, I'll be there, I'll be dressed a little differently, but I'll be there. You know me. A bakták erre mondhatják, hogy persze, gyere, én is ott leszek, kicsit más ruhában leszek, de azért ugyanaz leszek, fel fogsz ismerni. And the person will say, yeah, I know you, I mean, you can't be doing anything weird, I mean, I'll come along. És erre azt mondják, hogy hát igen, téged már ismerek, csinálod furcsa dolgokat is, de gyere, elmegyek. So you'll be shocked that quite a few people who didn't think they would be Krishna conscious later become interested this way. Meg fogtok döbbenni, hogy hány olyan ember van, aki eleinte egyáltalán nem érdeklődött a Krishna tudat iránt, így módon nagyon közel kerül. In this way, you get the best of both worlds. Így módon mind a két csoportból a legjobbat kapod. You get the indirect people and the direct people. Egyaránt a közvetett és a közvetlen embereket. And the indirect people who just want to be indirect, they pay to support the direct. Hogyha a közvetett emberek közvetlené akarnak válni, közben támogatják is a mozgalmat. And in this way you support your center. És így módon a központot is fel tudjátok tartani. The idea is you want to present to the city that if you want to find out about cool things, yoga, meditation, Ayurveda, whatever, you come to us. Az elképzelés az, hogy a városba azt mutatjátok be, hogyha egy jópofa divatos helyre akartok jönni, jogáról, ilyesmiről akartok hallani, akkor gyertek hozzánk. We give the best experience in these things. Ezeken a területeken a legjobb élményben nálunk részesülhettek. And after every yoga, meditation, Ayurveda, whatever, you get the prasad. És aztán minden egyes jóga, meditáció vagy ajurvéda tanfolyam után pedig praszádámot kaptok. No one offers Krishna prasad except us. Rajtunk kívül senki nem ad Krishna praszádámot. People have to pay to eat somewhere. Az embereknek valahol fizetniük kell. So why can't they pay us? Akkor miért ne fizetnének nekünk? So we offer them a package deal. Egy ilyen csomagtervet ajánlunk nekik. Yoga with dinner, or Ayurveda with dinner. Jóga és vacsora, ajurvéda és vacsora. And dinner is in a cafe-like area, not sitting on the floor. És a vacsorát az pedig egy ilyen kávézószerű helyen szolgáljuk fel, nem pedig a földön ülve. Or you just throw some tables up somewhere. Okay, here's the prasad area. Valahol csak bedobtok néhány asztalt, és mondjátok, na oké, itt van a praszádom. And you come out with the pots and you serve. Eljöttek a nagy vödrökkel, és elkezdtek szolgálni. We're Hare Krishnas here. Hare Krisnások vagyok, vegyétek. I know you don't do that here. Persze, tudom, hogy itt nem csináljátok ezt. So don't be afraid to make a cafe-like area. Tehát ne féljetek attól, hogy ilyen kávézó hangulatot teremtsetek. Where people can talk to each other. Ahol az emberek tudnak egymáshoz beszélni. You just need a bain-marie, and you can serve them from the bain-marie. Egy ilyen svéd asztalra van csak szükség, ami melegen tartó svéd asztal, és abból lehet őket szolgálni. And so the schedules I usually try to run are 6:30 is yoga, meditation, or Ayurveda, whatever, until 8 o'clock. És például lehet ilyen a napi rend, hogy mondjuk 6:30-től 8-ig van ajurvéda vagy joga. And then 8 o'clock there's dinner. És 8-kor pedig vacsora.
The whole point is to make the dinner an attractive price so that people will come more than one night a week. Az a lényeg, hogy a kurzus ára az olyan vonzó legyen, hogy az emberek hetente több alkalommal is jöjjenek. Because you want to build a congregation, and to build a congregation you need to see these people more than, every once in a while. Mert az a pont, az a lényeg, hogy egy kongregációt, egy gyülekezetet építsünk fel, és ehhez pedig arra van szükség, hogy hetente többször is lássuk az embereket. Because cities are too passionate these days that you can just see someone once a week and then they're going to develop in Krishna consciousness. Tehát túl szenvedélyesek ahhoz manapság, hogy heti egy egyszeri találkozó elég legyen ahhoz, hogy valaki a Krishna tudat kifejlődhessen. And then once you start getting a group of students and working people and professionals coming, you want to build them into a group. És ha egyszer már van annyi diákunk és dolgozó ember, hogy akik rendszeres, akkor pedig egy csoportot kell belőlük képezni. You want them to identify with your place. Azt akarod, hogy kapcsolódjanak a templomotokhoz. I don't know, maybe some of you in your non-devotee days, you identify with a particular cafe or club. Yeah, this is my place. Lehet, hogy amikor nem voltatok bakták, korábban volt ilyen törzs kávézótok, vagy törzs kocsmátok, amire úgy hivatkoztatok, hogy igen, ez az én helyem. Anyone like that here? They do like that in Hungary? Voltatok ilyenek? No, Volt ilyen korábban? We don't do like that. Yeah. He says yes. Others like Egyik azt, hogy igen, a másik nem. In every big city, the cool people are like that, or the people who think they're cool. Minden egyes városban a menő csávók azok ilyenek, legalábbis akik azt gondolják magukról, hogy ők menők. You say to your friends, come on to my place tonight. Mondja a barátodnak, hogy gyere, most az én helyemre megyünk ma este. It's not that you own the place, but you think it's your place because it's where you go. Nem arról van szó, hogy te birtokodon, te tulajdonod ez a hely, csak egyszerűen te oda szoktál járni, és ezért azonosulsz vele. So non-devotees are like that about a particular pub or cafe or nightclub. A karmik általában ilyenek egy éjszakai szórakozóhely, egy kávézó vagy egy étteremmel kapcsolatban. So you want the people to identify with the Krishna place. Te azt akarod, hogy a bakták a krisnás helyet tekintsék törzshelyüknek. You want the word to spread in your city. Here's the cool place to go to. És azt akarjátok, hogy elterjedjen az egész városban, hogy itt van egy jó hely, ahova érdemes elmenni. The best food. A legjobb best étel, atmosphere. a legjobb hangulat. Cool, the staff is cool. A jópofa csapat, jópofa személyzet. One comment that I often hear at these kind of places, the people say, but you're different kind of Hare Krishnas. Általában olyan, az emberek azt szokták mondani az ilyen helyeken, hogy ti másfajta Hare Krishnások vagytok. We even, we tell this is a Hare Krishna place. No, it can't be. It's not. Amikor mondjuk nekik, hogy ez egy Hare Krishna, azt mondják, hogy ez képtelenség, biztos, hogy nem az. I think Sri Palai, you're from Wellington, yes? In our place in Wellington, they're always saying that. This is a Hare Krishna place. No, it can't be. It's not. Sri Palátról Wellingtonból jött, és hogyha valaki elmegy Wellingtonba, és mondják, hogy Hare Krishna hely, akkor mindenki azt, hogy ez képtelenség, biztos, hogy ez nem az. Because they have some wrong idea of what Krishna consciousness is. Csak azért, mert rossz az elképzelésük arról, hogy mi a Krishna tudat. Well, where's the bare floor to sit on? Hol van a csupasz föld, hogy leüljek? Where's the plates, the paper plates on the floor? Hol vannak a műanyag tányérok a földön? And we're allowed to talk to each other. És beszélhetünk is egymással. So, this is a good way to widen your preaching. Tehát ez egy jó módja annak, hogy kiterjesszük a prédikálásunkat. And you gradually start to build up a group of working professionals, students who like to come by like 3 and 4 nights a week. És fokozatosan fel tudunk építeni diákokból, munkásokból, dolgozókból egy olyan csoportot, akik rendszeresen heti több alkalommal járnak a templomba. Our goal is also not to sell these people just one little small book. A mi célunk nem az, hogy ezeknek az embereknek eladjunk egy kis könyvet. My own personal preference is not to even have like a book stand visible. Én személyesen még azt is jobb szeretem, hogyha egyáltalán egy könyves polcot nem is látnak. I want the devotees to first build personal relationships. Azt akarom, hogy a bakták először személyes kapcsolatot építsenek ki. And then personally introduce the book from within the relationship. És személyesen adják át, mutassák be ezt a könyvet, hogyha a kapcsolatra alapulva. Because our goal is not to just sell one little book, our goal is to sell sets. Mert a mi célunk nem az, hogy egyetlen könyvet eladjunk, hanem hogy egy egész szettet. But that requires a relationship. De ehhez egy kapcsolatra van szükség. And
once you start selling sets, it's the most ecstatic feeling. És az a legextatikusabb érzés, hogyha szetteket And kezdesz that's the eladni. reward for the devotees patiently bringing people along. És ez a jutalma annak, hogy a bakták türelemmel hoztak be embereket. And you start building your congregation based on sets. És így fel tudjuk építeni a gyülekezetünket, úgyhogy amik szetteken alapulnak a tagjai. As soon as someone shows some interest in Krishna consciousness, you let them know. Krishna consciousness begins with japa beads and a full set of Bhagavatams. Amint valaki érdeklődik a Krishna tudat iránt, akkor mondhatjuk azt, hogy a Krishna tudat ott kezdődik, hogy veszel egy jappaláncot és egy egész Bhagavatam It's szettet. just the way it is. Erről is van szó. And when you start building a group like that, they start intensifying the culture. És ahogy ezt egy ilyen csoportot elkezdesz felépíteni, akkor az egész kultúra sokkal inkább áthatja őket. So when new people come along, they start talking to the new people. Yeah, it's really cool here. You get your set of Bhagavatams. I'm doing it. I work during the day as computer specialist. In the evening I hang out here. I go home. I read my Bhagavatam set. Yeah, that's what it is. This is the way it's supposed to be. És ha jönnek újak, akkor azoknak már ők prédikálnak, és mondják, hogy igen, ez egy nagyon jó hely, ami itt van. Én tudod, napközben ilyen komputerekkel, számítógép specialista vagyok, azokkal dolgozom, esténként itt szoktam lógni, itt, akkor utána hazamegyek, olvasom a Bhagavatamot, és hát neked is ezt kéne csinálni. And so soon you start getting a group of people who just like to hang out at your place. És aztán egyszer csak azt veszitek észre, hogy van egy egész csoport, emberek csoportja, akik rendszeresen járnak a helyetek. They're actually attracted to devotees. Mert vonzódnak a bakták. But not everyone's going to admit that at first. De nem mindenki vallja ezt be először. Maybe many of you here were a little bit attracted to devotees at first, but you just didn't want to admit it for a while. Lehet, hogy sokan, akik most itt ültök, eleinte egy kicsit vonzódtatok a baktákhoz, de nem voltatok hajlandók ezt bevallani. You just wanted to see how things went. Csak ki akartátok deríteni, hogy egyáltalán hogy működnek itt a Of dolgok. course, maybe some of you were pure devotees from the beginning, and as soon as you saw a devotee, I want to be like you, I want to surrender to Krishna. Lehet, hogy néhányan köztetek tiszta bakták, és amikor megláttátok az első baktát, akkor azonnal csak azt mondtátok, hogy igen, olyan akarok lenni, mint te, és meg akarok hódolni Krishna előtt. Most, you just watch devotees, very interesting. De legtöbben csak nézték így a baktákat, hogy hát nagyon érdekes. And gradually you start thinking, maybe I could be like them. És fokozatosan kialakult az a gondolat, hogy lehet, hogy én is lehetnék olyan, mint ők. So my point is that you should understand there's a big market out there of persons who think they're not interested in Krishna consciousness, but later will change their mind. Arra szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy az embereknek egy igen nagy piaca van ott, akik eleinte azt hiszik, hogy nem érdekli őket a Krishna tudat, de aztán fokozatosan meggondolják magukat. So I think you should be making plans how to get into that market also. Tehát arra kell tervet kidolgoznotok, hogy tudtok erre a piacra behatolni. While picking up immediately the fortunate ones. Először szedjétek ki a szerencséseket. I'll tell you a good example of the rare fortunate ones. Szeretnék egy példát mesélni erre, amikor a szerencséseket szedik. One devotee was on Sankirtan, it's my godbrother Lochan Das. Isten testvérem Lochan Das Sankirtanon volt. He's the one who did the original Prabhupada Murtis. Ő csinálta az eredeti Prabhupada Murtikat. So he was on Sankirtan and he approached this young university student. Sankirtanozott, és oda ment egy fiatal egyetemistához. And he's a simple devotee, Lochan. Lochan egy egyszerű bakta. He approached the person with the open Bhagavad Gita. Oda ment ez a személyhez egy nyitott Bhagavad Gitával. He just walked up to the person. Oda ment hozzá. Sarvadharman parityajya mamekam sharanam vraja. A Sarvadharman verset felolvasta neki. And the young university student immediately collapsed on the sidewalk. És az egyetemista összeesett a járdán. And then he, came up, he rose up, he bought the Bhagavad Gita, and he ran 3 miles all the way back to his dormitory to start reading the book. És aztán felállt, megvette a Bhagavad Gitát magához elte, és 3 mérföldet szaladt a kollégiumig, hogy azonnal olvashassa a Bhagavad Gitát. So, you don't meet people like that every day. De minden nap nem találkozunk ilyen emberekkel. Later that person became a very important leader during Prabhupada's time. Később ez a személy egy nagyon fontos vezető lett Prabhupád idejében. So, if you're just waiting around for that kind of person,
your preaching place is going to be empty most of the days of the week. Hogyha ilyen emberekre vártok az időtök nagy részében, akkor bizony a prédikáló helyetek általában üres lesz. So you're mentioning you want to increase your congregation. To do that, you have to attract people who think they're not interested in Krishna consciousness. Hogyha valójában a gyülekezetet ki szeretnétek bővíteni, akkor olyan embereket kell megcélozzatok, akiket nem érdekel a Krishna tudat. And do that for fun and profit, just like you've done with the tours here. És ez pedig a haszon és az élvezet kedvéért csináljátok épp úgy, hogy itt is a turistákkal teszik. Now, obviously, this kind of scheme requires some dedicated devotees. Természetesen ez a fajta tevékenység igen elkötelezett baktákat igényel. But to preach in the city requires dedication. That was my first point. Ez volt az első pontom, hogy a városi prédikálás az elkötelezettséget igényel. Don't be in a city and just think you can wave a hanky at the situation and something's going to happen. Ne csak üljetek a városban és integessetek zsebkendővel, hogy majd valami biztos történik. It's hard work. Nagyon kemény munka. You've got to care. Oda kell You've figyelnetek. got to reach out to others. Meg kell szólítani másokat. Just like Prabhupada did in establishing the Krishna consciousness movement on 2nd Avenue. Épp úgy, ahogy Prabhupád megalapította a Krishna tudatos mozgalmat a második sugárúton. You have to be able to relate to the people. Képesek kell lenni, hogy az emberekkel kapcsolatot teremtsetek. Look at the facilities you have and see how you can make a place where people can come a few times a week and feel comfortable. Nézzétek meg a helyetet, az infrastrukturális hátteret, és hogy lehet egy olyan helyet teremteni, ahol az emberek szívesen eljárnak. Or if you've got money, then get an ideal place in the city. Ha pedig van pénzetek, akkor szerezzetek egy ideális helyet a városban. Actually, in business schools, there's this mantra, they even call it a mantra, that when you talk about the fast food industry, you're actually talking about the real estate industry. Van a közgazdasági iskolákban van ez a mantra, úgy is nevezik, hogy amikor a gyorsétkeztetési láncokról beszélünk, akkor valójában ez az ingatlanpiacról szól. Because for the fast food business, what are the 3 most important things? Mert hogy a gyorsétkezdéknek mi a legfontosabb összetevője? Who knows? Tudják valaki, ki ez a 3 legfontosabb? Location. Right. So therefore they say in business schools, you're actually in the real estate business. Actually, like McDonald's, Burger King, they're in the real estate business. 3 dolog kell a gyors étkeztetéshez, jó elhelyezkedés és jó elhelyezkedés, és ezt szokták mondani a közigazgatási főiskolákon. So, if you want to get into urban preaching fully, and you've got the resources, besides the proper staff, the location is most important. Tehát, hogyha komolyan akarjátok venni a városi prédikálást, és egy megfelelő csapat mellett rendelkezésetekre áll megfelelő pénz, és akkor a jó elhelyezkedés az első és a legfontosabb. So in that sense, if you really want to do urban preaching, in a sense you're actually in the real estate business. Tehát, hogyha igazából jó prédikálást akartok végrehajtani, akkor az ingatlan piacon vagytok. How to get a place in the center of the city where people can conveniently reach a few times a week. Hogyan lehet egy olyan helyet szerezni a városban, ami központi elhelyezkedésű, és az emberek hetente többször is könnyen elérhetik. Generally I look for not the ground floor, but above the ground floor because it's cheaper. Általában nem földszinten keresek, hanem magasabban az emeleten, mert ez olcsóbb. And it has to be in a part of the city where people can conveniently feel like coming more than once a week. És a város olyan részén kell, hogy elhelyezkedjen, ahol az emberek szívesen és könnyen eljutnak el hetente többször is. Because that's the key to developing the congregation. Mert ez a kulcsa annak, hogy tudjuk a gyülekezetet fejleszteni. I say forget the once a week model. Én azt mondom, hogy felejtsétek el a heti egyszeri modellt. I haven't seen it work very well. Nem láttam, hogy ez bárhol is jól működött volna. You have to open up a place where people where they feel they can conveniently come by 2 or 3 times a week to associate. Olyan helyet kell keresni, ahol az emberek kényelmesen heti 2-3 alkalommal is eljönnek, hogy társulhassanak. And you have to give them a quality experience that they'll pay for. És minőségi élményt kell biztosítanunk, amiért fizetnek. Some nights direct, some nights indirect. Bizonyos estéken közvetett, másokon közvetlen. Everybody pays. Mindenki fizet. And the congregation, they also pay.
És a gyülekezet is fizet. But they do that very proudly because this is our place, we're helping push this place on. De nagyon büszkén teszik, mert azonosulnak ezzel a helyjel, és azt támogatják. And then if you have an expert preacher there, he or she can develop a steady group of people who will help support the center. És hogyha van egy jó prédikátorunk, akkor ő ki tud alakítani egy olyan biztos csoportot, aki támogatja a központ fenntartását. When the place is really cool, you'll find people are asking, what can I do? How can I help you guys? Ha tényleg jól működik a hely, akkor az emberek fognak jönni, hogy mit segíthetek, mit tehetek értetek. It's great, I can come over from work and just, take prasad and hang out and talk and a yoga class, a little Bhagavad Gita class. This is great. Ez nagyszerű, hogy ott jövök a munkából, és akkor itt csak ülök, ha tudok joga tanfolyamra járni, vagy beszélgetni veletek, finom ételeket, praszádamot enni. Those kind of people attract others. És az ilyen típusú emberek másokat is vonzanak. The law of the way it works is likes attract likes. Az elv az, hogy aki a jó érzés, az jó érzést vonz. Tehát akinek tetszik, azokat vonz, akinek tetszeni fog. If you start getting a group of university students, they'll attract more university students. Nem, bocsánat, az volt, hogy a hasonlót vonz. Tehát, hogyha valaki diákokat vonz, akkor azok újabb diákokat fognak vonzani. You start having a group of working professionals, they'll attract others like them. Hogyha ilyen állami alkalmazottakat vonzunk, akkor ők is alkalmazottakat fognak hozni. And then your momentum starts to build. És akkor pedig eljön az a pillanat, ha fel lehet építeni már egy csoportot. The hardest thing is to get the first batch of people. A legnehezebb az, hogy az első csoportot létrehozzuk. And then once you get that first batch of people, things start to naturally grow. És hogyha az emberek első körét megalkottuk, akkor utána az már természetesen fog tovább nőni. Don't make the mistake of thinking that people are strong individualists these days. Ne higgyétek azt el, hogy az emberek manapság ilyen elkötelezett individualisták. Prabhupada specialized in picking up the strong individualists of the 60s and 70s. Prabhupád pont arra specializálta magát, hogy ezeket a kemény individualistákat kapta el a 60-as, 70-es években. People today aren't that strong in their individuality. Az emberek most már egyáltalán nem annyira elkötelezettek. So therefore they're looking around. What are the others doing? Állandóan körbenéznek, hogy a többiek mit csinálnak. Oh, there's other people at this place just like me. Vannak mások is itt, ahol akik olyanok, mint én. Okay, it must be a cool thing to do then. Ha így van, akkor ez biztos, hogy jó dolog, jó hely. Oh, you've got a Bhagavatam set? Van Bhagavatam szetted? Oh yeah, maybe I should get one too. Lehet, hogy akkor nekem is kéne egyet venni. That's the way people are these days. Manapság ilyenek az emberek. TV has made them like that. A TV ezt tette velük. And the Mick World culture. És a McDonald's kultúra. Mick World, yeah. A McDonald's világ. In this way, you can have a group of new people to Krishna consciousness, and then the older devotees become so enlivened when they see new people coming. Így módon új emberek, új érdeklődők fognak jönni, és az idősebb bakták is fel fognak élénkülni, amit látják, és sok új arcot. If you're in a place where there's lots of older devotees, you may decide to have different programs or different nights for older devotees. Hogyha egy olyan helyen vagytok, ahol több idős bakta is van, akkor eldönthetitek, hogy egy-egy estén számukra terveztek programokat. Because generally the older devotees and the new people have two different needs. Mert általában az idősebb és az újabb baktáknak különböző igényeik vannak. I don't try to mix them, that's my strategy. Az én stratégiám az, hogy nem keverem őket. I just tell the older devotees, come Sunday for the Krishna fest, come Friday night for Bhagavad Gita, but the rest of the days, therefore the new people, we have to outreach, give others a chance. Azt mondtam nekik, az idősebb baktáknak azt mondom, hogy gyertek vasárnap a vasárnapi programra, a Krishna ünnepre, vagy Bhagavad Gita leckére, de tudjátok, más napokon inkább az újaknak szervezünk programokat. So otherwise we have our regular temples for you guys. És egyébként pedig a rendes templomaink ott vannak a számotokra. You see, I wouldn't recommend making the mistake of trying to be all things to all people. Tehát nem javaslom, hogy azt a hibát elkövessétek, hogy mindenki számára tervezzetek programokat. You have to identify your target group. Jól meg kell határozni a célcsoportotokat. And generally you'll find it's not possible to build a new congregation while
dealing with older devotees. És azt fogjátok találni, hogy nem könnyű egy új kongregációval foglalkozni, gyülekezettel foglalkozni, hogyha egyszerre az idős baktákat is kell kezelni. So you may have to do some traffic management. Tehát itt bizonyos ilyen csatornázni kell őket. Because it's very important that the new people feel that everything is focused on them, it's their place. Nagyon fontos, hogy az új bakták azt érezzék, hogy minden körülöttük forog, és hogy ez az ő helyük. I generally limit the number of devotees who are present. Általában korlátozom azoknak a baktáknak a számát, akik ilyenkor jelen vannak. Because I want the people coming to feel it's their place, not the Hare Krishna's place. Mert azt akarom, hogy az emberek úgy érezzék, hogy ez az ő helyük, nem pedig a Hare Krishnások. And then they relax more. Akkor könnyebben elengedik magukat. How many of you remember what it was like when you were coming to Krishna consciousness and you were the only one in a room full of devotees? Hányan emlékeztek arra, hogy amikor először jöttetek egy templomba, és ti voltatok az egyetlen érdeklődők egy olyan szobában, mindenki más bakta volt. It's kind of like a bit intimidating, isn't it? Ez elég ilyen elbátortalanító élmény, nem? All these people who know more than you. Mindazok az emberek, akik sokkal többet tudnak, mint te. You know, it's just kind of feel like, ooh. Csak így érzel. So, I limit generally the number of devotees to like 5. Tehát általában 5 baktánál többet nem engedek, hogy jelen legyen. On the nights for new people. Olyan estéken, amikor az új személyek számára. There can be 30 guests there, but just 5 devotees. Lehet, hogy 30 vendég is van, de 5 bakta mindig elég. We're not afraid that the guests talk to each other. Nem kell attól tartani, hogy a vendégek egymással is beszélnek. Not that you have to think 30 guests means 30 devotees, one devotee on each guest. Nem kell gondolkodnunk, hogy 30 bakta, 30 vendég, és minden egyes bakta jut egy vendégre. No. Well, let them talk to each other. Hadd beszéljenek egymással. And you just watch who looks, what's going on. És ti csak figyelitek, hogy mi zajlik. Yeah. It's like watching fish in a tank. Ez olyan, mint amikor akváriumban nézzük a halakat. Let them interact, let them talk. Hadd beszéljenek egymással, mozogjanak, mi csak megfigyeljük őket. You're circulating amongst the guests. Körbejárunk a vendégek között. Just like Prabhupada did at the beginning of the Krishna consciousness movement. Épp úgy, hogy Prabhupád tette ezt a Krishna tudat elején. So, in this way, urban preaching can be a reality. És így a városi prédikálás valóságá válhat. But it takes dedication to personal outreach, and part of that personal outreach is very nice prasad. De elkötelezettséghez van szükség a személyekhez, hogy szólni tudjunk a személyekhez, és ehhez nagyon finom praszádamra van szükség. Very nice hospitality. Nagyon kellemes vendéglátó hangulatra. Nice atmosphere. Kellemes hangulatra. An atmosphere that's free of so many cultural challenges. Olyan légkörre, ami nem terhes különböző kulturális kihívásokkal. I'd recommend free of dress challenges, free of any, exotic Krishna conscious things. Azt javaslom, hogy ne legyen a ruha egy probléma, és ezeket az úgynevezett egzotikus Hare Krishnás dolgokat nem mutassuk meg azonnal. And then on the direct preaching nights, you fly the Hare Krishna flag proudly. És a közvetlen Hare Krishnai estéken pedig nyugodtan megmutathatjuk a Hare Krishna zászlót. In this way you get the best of both worlds. Így módon mind a két világból a legjobbat kapjuk. For fun and profit. Az élvezet és a haszonért. Az élvezet és a haszonért. So there's just a general idea. Tehát ez egy általános elképzelés. I hope it gets you to think in a certain way. Remélem, hogy bizonyos bogarat elültettem a fületekbe. Every country is different, so you have your own unique circumstances. Minden ország más, tehát nyilván itt is megvan a ti különleges helyzetetek. You'll be surprised that in most places of the world, devotees don't know what to do in cities. Meglepődnétek, de a legtöbb országban a bakták nem tudják, hogy mit tegyenek a városokban. It's a great loss. És ez egy komoly veszteség. The first thing that's required is an attitude change, that we are not afraid to reach out to the people and be with them. Az első, hogy megváltoztassuk a hozzáállásunkat, hogy ne féljünk attól, hogy az emberekhez szólunk, és hogy együtt vagyunk velük. The best kind of devotees I've found for this kind of preaching are ex-Sankirtan devotees.
Valójában a legjobb bakták, akik erre a szolgálatra megfelelőek voltak, azok, akik korábban szankirtánt végeztek. Because, you know, Sankirtan devotees are used to approaching many people. Hiszen tudjátok, hogy a szankirtán bakták hozzá vannak szokva, hogy emberekkel beszéljenek. You try not to have devotees who are too attached to all the indirect things you're presenting. Olyan baktákat kell találni, akik nem túlságosan ragaszkodnak ahhoz a közvetett dolgokhoz, amivel bemutatjuk a Krisna tudatot. It's best for the spiritual atmosphere of the place to have devotees teaching yoga who know this is just something to bring the people. We're not so attached to it. Az a legjobb, hogyha azok a bakták, akik például a jogatanfolyamot tartják, tudják, hogy ez csak egy eszköz ahhoz, hogy közelebb hozzuk az embereket a Krisna tudathoz, és nem túlságosan tartják fontosnak. The Ayurveda doctor who works with me, he's a Brijbasi, Leeladhar Gupta. Például az Ayurveda doktor, aki az Ayurvédát tanító bakta, az egy Brijbasi, Leeladhar Gupta. So at first he was complaining to me. Először panaszkodott nekem. I need students to take up my Ayurveda family practice, but so many people are becoming Krishna bhaktas. Mondta, hogy hát valójában nekem diák hallgatók kellenek, hogy valaki a családi Ayurvéda hagyományt átvegye, de ehelyett inkább ilyen Hare Krishna bakták lesznek belőle. But now he's by doing this kind of preaching, he's changed and he's eager for them to actually come to Krishna consciousness through Ayurveda. Most ugyanakkor, ahogy a szolgálatának hála, most már egyre inkább lelkes, hogy egyre több bakta így az ő Ayurvéda tanfolyamán keresztül lett baktá. So that's the best kind of attitude. Ez a legjobb hozzáállás. To deal with devotees who use these things as a preaching tool, they're not so attached to it. Hogyha olyan baktákkal dolgozunk, akik prédikáló eszköznek használják ezeket, és nem túlságosan ragaszkodnak hozzájuk. And Krishna uses these devotees. És Krishna használja ezeket a baktákat. Of course, if you don't have a choice, then you have to use what you have. Persze, hogyha nincs választásotok, akkor azzal kell dolgozni, ami van. So I'm always trying to find out what the people are into. What can we put on the marquee? You know what a marquee is? Like outside a cinema or club, they have a sign with what's the latest performer. Igen, általában azon gondolok, hogy mit tehetek ki a cégtáblára. I'm always looking for talent to put on the marquee. Mindig valamilyen tehetséges vagy híres dologra gondolok, amit a cégtáblára ki tudok rakni. We'll try anything that's not offensive. Bármit, ami nem sértő. Martial arts, yoga, this, that. Harci művészetek, jóga, ez az. But they have to pay. De fizetni kell érte. We want to draw people to come into the door. Azt akarjuk, vonzani akarjuk az embereket, hogy eljöjjenek az kapcsolatba. And that also increases your Sunday feast program. És ez pedig a vasárnapi programra járók számát is növeli. Because a portion of these people who come for martial arts, yoga, Ayurveda, they'll become curious. What happens on the Krishna nights? Azoknak egy jó aránya azoknak az embereknek, akik ezek a hétköznapi programokra eljönnek, elkezdenek érdeklődni, hogy ezek, miről is szól ez a Krishna tudat. They think they're not interested in Krishna consciousness. Azt hiszik, hogy semmi közük a Krishna tudathoz. In the Melbourne temple in Australia, most of the devotees managing that temple started coming to yoga classes in Wellington. Például, hogyha megnézzük Ausztráliában, a Melbourne-i templomban a legtöbb mostani bakta, az a Wellingtoni, az They had no idea that they were going to practice Krishna consciousness. Tehát a Wellingtoni központnak a különböző programra jártak, és akkor el se tudták volna képzelni, hogy ők Krishna tudattal foglalkoznak. So I've seen a lot of qualified devotees can come from this. Tehát láttam rengeteg olyan képzett baktát, akik így módon jöttek a mozgalomba. Just like me, I had no plan to become Krishna conscious. Egyáltalán nem akarok Krishna tudatos lenni. These people are crazy. Ezek őrültek. You know, in Kali Yuga, you don't know what you want. Tudjátok, a Kali Yugában nem tudja az ember, hogy mit akar. So the merciful devotees reach out. Itt a kegyes bakták ezért kinyúlnak értük. So that's a general idea. Tehát ez egy általános It's more of a elképzelés. feeling I'm trying to impart to you. Inkább az érzést szeretném megosztani veletek. And I'm trying to impart to you a desire to reach out and care for the people. Szeretném azt a vágyat elültetni bennetek, hogy szóljatok az emberekhez. A desire not to just sit comfortably in our Hare Krishna buildings while everyone is suffering. Vágyatok legyen arra, hogy ne csak üljetek a Hare Krishna központba, templomokba,
és akkor várják, és nézzétek az embereket, hogy kint szenvednek. Well, if they don't come on Sunday, then what can be done? Hát ha nem jönnek vasárnap, az ő bajuk. Guess we'll just have to collect to pay for the building, and that's it. Csak annyi pénzre van szükségünk, hogy kifizessük az épületet, és ez ennyi. So just like at New Vrajadhan, you have this outreach spirit. You have so many tourists coming. Similarly, we need the same thing for the cities. Úgy Vrajadhanban ez a befogadó hangulat van, ahogy ide vonzzák az embereket, ugyanerre van szükség a városokban is. All right. Any questions? Rendben. Kérdés? This is just a general presentation. Csak egy általános bemutatás volt. Yes, reply. You said that people who make the presentation shouldn't be too attached to the things that they're teaching. Ideally. Ideally. Have you sometimes invited, other than Lila Daragupta, people who are not devotees, but maybe friends and devotees to teach Tai Chi or martial arts or whatever on the indirect nights? Yes, as long as they don't expect any money for it. And they're good. A kérdés arra vonatkozott, hogy volt-e már arra példa, hogy ezekre a programokra olyan embert is meghívott Maharaj, aki egyáltalán nem Krisna tudatos, csak a Tai Chi vagy valamilyen harcművészetben jártas, és a Damodar Gupta mellett, és a válasz pedig az volt, hogy igen, erre is volt már példa, csak az legyen az elf, hogy ne kérjen pénzt azért, amit tanít. Often we can use that as a way to engage them in Krishna's service, so they'll make some advancement. Mert így őket is leköthetjük Krishna szolgálatában, és akkor ők is fejlődnek. We may make a little special deal, okay, you can have 50%. Vagy esetleg egy olyan ajánlatot lehet, hogy egy olyan megegyezés, hogy az 50% az övék. With Leeladhar Gupta, we do something like that because he has a family and he has to pay his way from India. Leeladhar Guptával egy ilyen megegyezésünk volt, mert ő családja volt Indiában, akiknek pénzt kellett küldeni. It's very important to have a vibrant, exciting scene. Nagyon fontos, hogy egy ilyen vibráló, izgalmas helyszínünk legyen. Food, atmosphere, excitement. Étel, légkör és izgalom. You're basically making a Krishna conscious evening club. És valójában egy Krishna tudatos esti klubot hozunk létre. An alternative night spot. Egy alternatív éjszakai szórakozó helyen. Anything else? Thank you very much, Maharaj. How do the devotees who are preaching kind of indirectly, maybe giving yoga classes, how do they keep their consciousness on Krishna and not take the association with the people that they're helping? A kérdés arra vonatkozott, hogy azok a bakták, akik így jóga tanfolyamot tartanak, és ezt a közvetett prédikálást folytatják, hogyan maradnak Krishna tudatban, és hogy tudják az elméjüket így szabályozni. I personally require 16 rounds straight every morning and 2 hours of reading of Prabhupada's books a day. Én személy szerint how many rounds? 16 rounds. 3 hours. And 2 hours. Tehát naponta 16 perc japázok minden reggel, és 2 órát olvasok Prabhupád műveit. Because urban preaching is very draining. Mivel a városi prédikáció az nagyon fárasztó. Very important point. Ez egy nagyon Don't fontos underestimate how strong Kali Yuga is. Ne becsüljétek alá, hogy milyen erős a Kali Yuga. To reach out to others it takes spiritual strength. Hogy szólni tudjunk másokhoz, az nagyon komoly lelki energiára van, erőre van szükségünk. So if devotees don't have a culture of nurturing themselves spiritually, they won't be able to last. Hogyha a baktáknak nincs arra technikájuk, hogy hogyan erősítsék a lelki életüket, akkor nem lesznek képesek ezt csinálni. You need the attitude of a missionary. Egy misszionárius hozzáállására van szüksége. You really have to be focused. Tehát komolyan fókuszáltnak kell lenni. Now what I found is that once you get this kind of thing going, people start joining your congregation and they also want to do the same thing that's been done to them. Én arra jöttem, azt figyeltem meg, hogyha egy ilyet elkezdtek csinálni, és az emberek csatlakoznak, akkor ők is próbálnak titeket követni, hiszen mindezt értük csináltátok. I never expected this in the beginning. És ezt nem vártam volna el az elején. That the culture would start to perpetuate itself. Hogy a kultúra saját magát újra termeli. Those who came to Krishna consciousness in that way want to bring others to Krishna consciousness in that way.
Hogy azok, akik így jöttek a Krisna tudatba, másokat is így módon próbálnak vonzani a Krisna tudathoz. And the final thing I didn't expect was that young Indians under the age of like 30 started coming. És ami még meglepett, hogy fiatal indiaiak, 30 évnél fiatalabb indiaiak is elkezdtek jönni. Oh, this is cool. This is not like what our grandmothers taught us in India. This is like the best of the West with the best of India. Yeah, this is nice. Nem az unalmas dolog, amiről az indiai nagyanyánk beszélt, hanem ez a nyugati világnak a legjobbja, ami a legizgalmasabb része, és hát ez nagyon izgalmas. I didn't expect this. Ezt egyáltalán nem vártam volna el. Now, out of these programs, there have been quite a few young Indians who've taken initiation because they just thought this is a cool scene, you know. I thought Bhakti Yoga was something for the Hindu grannies. Now I find out it's the cool thing in the city. Nagyon sok olyan indiai bakta van, aki így kapott avatást, és most rájött, hogy a bhakti joga nem csak az indiai nagyiknak való dolog, hanem ez a nyugaton is ez egy igen izgalmas és divatos dolog. It's like the number 2 book distributor in LA. He's from this kind of program. He's a South Indian. Van 2 dél-indiai például, aki a Los Angeles-i programba így csatlakozott a Sankirtanhoz. So that was another thing I didn't expect. Tehát ez egy olyan dolog volt, másik dolog, amit nem vártam volna. Though that I found that the Indians who are over 40, they want the traditional temple scene. A 40 évesnél idősebb indiaiak a hagyományos templomi hangulatot várják el. Under 40 and particularly under 30, they think this is cool. This is just what I want. 40-nél és különösebb 30 évnél fiatalabbak pedig azt mondják, hogy fú, ez nagyon nagy, ez klassz, ez pont ezt akarom. Yes, you could imagine that? They would think like that? El tudjátok képzelni, hogy így gondolkodnak? Yeah? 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 Yeah, you know, it's not like those temples. This is like, you know, this is happening. This is, you know. Hát ez nem csak egy olyan templom, hanem igen, ez egy happening, ez egy izgalmas dolog. So, these are some interesting insights I wanted to give you. Tehát csak néhány érdekes tapasztalatokat akartam megosztani. Yes. Do people feel suspicious that they're coming, learning yoga, learning Ayurveda, but they know it has something to do with Hare Krishna and Hare Krishna food at the end? Translate. Nem gyanakszanak az emberek, hogy itt eljönnek jogázni, vagy más tanfolyamra, vagy Ayurvédára, és ugyanakkor Hare Krishnás ételt tesznek a végén. Nah, it's just too good. The food's too good, the devotees are too nice. Nem, mert nagyon finom az étel, és nagyon kedvesek a bakták. They see no one's bothering them. Azt látják, hogy senki nem No zavarja threats. őket, nincs semmi aggodalom. That's what I told you, like in Wellington, where you're from, the people challenge and say, but no, this is not Hare Krishna. They can't believe it. Éppen ezt mondtam neked, hogy Wellingtonból is, ahonnan te jössz, és az emberek, amikor nem akarják elhinni, hogy itt Hare And we Krishna. tell them, yes it is. No, it's not. És elmondjuk, hogy de ez az, csak azt mondják, nem, ez biztos, hogy nem Hare Krishna. So they just feel that they're being taken care of so nicely. The food's so nice. No one's bothering them. You know, our attitude is let water seek its own level. Tehát ők azt érzik, hogy nagyon kedvesen bánnak velük, nagyon finom az étel, mindenki nagyon kedves, foglalkoznak velük, és természetesen az ő szintjükön szólítják meg őket. And everyone, you know, the staff is wearing regular clothes on the indirect nights. És az ilyen közvetett estéken a személyzet az karmi ruhában van. You know, there's no temple room with deities. Nincs is templomszoba, és murtikkal, No vyasasans. nincs vyászaszán. Seminar room has comfortable couches. A szeminárium szobában ilyen kényelmes fotelek vannak. And so everything is non-threatening. Semmi fenyegetettséget nem éreznek. So they just enjoy Tehát csak élveznek, and pay for it. és fizetnek érte. Anything else? Valami más? Alright. Mm-hmm. You said regular clothing. Does that also mean regular hairstyle? For the men, bald heads are popular these days. A kérdés az volt, hogy a karmi ruha mellett azt jelenti, hogy karmi hajviselet is, és a válasz az, hogy a férfiaknál manapság úgyis divat a kopasz fej. The ladies wear long skirts, which are also popular these days. És a hölgyek számára is a hosszú szoknya szintén divatos ma.
Main thing is the attitude. A legfontosabb a hozzáállás. You know, you have to learn how to control your mental vibrations. Meg kell tanulnunk, hogy az elme vibrációnkat hogyan irányítsuk. You know how Hare Krishnas can be like. Tudjátok, hogy milyenek lehetnek a Hare Krishnások. As soon as I see a new face, Láttam egy új arcot. can we shave you up? Some people, they feel that. Az emberek ezt megérzik. But if they just walk in and you just, just act, a different way, they pick up on that. No, they're not on my case. Tehát csak ha besétálnak és semmi rosszat nem éreznek, akkor hát ez semmi baj. Just walk in the door and you just, hi, how are you doing? Welcome. És akkor besétálnak és mondjuk, hogy hát, hello, hogy vagy, üdvözölünk. You come for yoga? Joga And the dinner tonight? Jogára és a vacsorára jöttél? That'll be $10. Ez $10. That makes sense to people. Ennek van értelme az emberek számára. You'll find that after a while, a lot of people start sniffing around like, well, what's really going on here? I mean, this is a different kind of place. Idő után azt fogjátok észrevenni, hogy az emberek elkezdenek így gyanakodni, hogy valójában mi is zajlik itt, miről van itt szó. And you see that the trick is they've already developed a relationship with the staff in an indirect way. De az a trükk, hogy már ekkora egy olyan kapcsolatot alakítottak ki a személyzettel közvetett módon. Yeah, it's like their club host, their bartender. Ez valójában az ő városfiújuk, vagy a klubvezető. Hey, how you doing tonight? Hogy vagy ma este? They already know the people. Már tudják, ismerik az embereket. And then after a while they start to think, well, actually, these are Hare Krishnas. És így utána így kezdenek gondolkodni, hogy hát ezek Hare Krishnások. But they're nice. De ugyanakkor jók, kedvesek. Maybe I should find out more about Krishna. Lehet, hogy akkor nekem is többet kéne megtudnom Krishnáról. And the devotees don't push it on them. És a bakták nem nyomják őket. Yeah, Sunday, Wednesday, it's Krishna fest. Yeah, come by if you like. Igen, szerdán, meg vasárnap van ilyen Krishna ünnep. Hát, yeah, you'll see me there, dressed a bit differently. Majd ugyanúgy találkozunk, lehet, hogy máshogy leszek felöltözve. Just come one time, see what you think. Aztán gyere el egyszer, és már meglátod, hogy tetszik. That's how it starts. Az egész így kezdődik. No, you must come on the Krishna nights. És nem pedig úgy, hogy most el kell jönnöd a Krishna ünnepre. Now everything is just like, detached. Mindennek ilyen lazának kell lenni. Yeah, we do other things here. Igen, hát mást is csinálunk itt. We have our Bhagavad Gita nights, Vannak Bhagavad Gita esték. On Sunday mornings we have our outings to the mountains, and you might like to come along, Például vasárnap este, meg így éneklünk, vasárnap reggel éneklünk a Murtiknak, ha van kedved, oda is eljöhetsz. In your case, you could say, yeah, we have our weekend trips, to our country retreat at New Brajadan. You might want to come along sometime, Vagy ebben a ti esetetekben mondhatjátok, hogy hétvégeken lesz, szoktunk menni kirándulni vidékre, hát menjünk el együtt új Rajadánra. Yeah, no big deal. Nem nagy dolog. I go there myself. Én oda szoktam járni. I actually tell that to the people. És csak ezt kell mondani az embereknek. Oh, Bhagavad Gita? You're reading it? Aha, Bhagavad Gita, ezt olvasod? Yeah, I read it sometimes too. Igen, én is szoktam ezt néha olvasni. They actually take it seriously. Oh. Komolyan veszik. Yeah, it's, we're both into the same book. Yeah, I also sometimes read it. Én mind a kettőnek ugyanaz a könyvet olvassuk, én is szoktam néha olvasni. Krishna, yeah, I'm into that also, Krishna, igen, engem is érdekel. Sometimes I give seminars in lifestyle management. Néha például ilyen életmód tanfolyamokat tartok. That's just a different way of telling them their material life is all nonsense and the best life is Krishna consciousness. Ez csak egy speciális módja annak, hogy elmondjam, hogy az ő életstílusuk az képtelenség, és a legjobb a Krishna tudat. I just ask the people, okay, tell me about your life, what you're doing. Megkérdezem tőlük, akkor mesélj az életedről, Are you mit feeling csinálsz. fulfilled? Elégedett vagy? Yeah. By the time the seminar is over, you're wasting your life. És a tanfolyam végére pedig hát csak ennyi van, hogy hát igen, elpazarlod az életedet. And they pay for it. És fizetnek is érte.
Yeah, just take some time and effort to develop these kind of presentations. Csak arra készüljetek fel, idő és erőfeszítésre van szükség. The goal of the Bhagavad Gita classes is to get them to buy a deluxe Bhagavad Gita and then go for a set. A Bhagavad Gita kurzusnak az a célja, hogy megvegyék a keménykötésű Bhagavad Gitát, és aztán egy egész szettet. No small books. Mert ne a kiskönyveket. We're giving them quality time, so they should reciprocate in a quality way. Komoly időt fordítunk rájuk, tehát ennek arányába kell viszonozniuk. Once you get them to buy a deluxe Gita and start reading it, it's easy to go from there to a set. És hogyha már egyszer rávetétek őket, hogy vegyenek egy kemény Gitát, akkor utána könnyű lesz meggyőzni őket, hogy egy szettet is If you vegyenek. can actually get them to start reading the Gita. És különösen, hogyha arra rávetétek, hogy elkezdjék a Gitát But you have olvasni, to kind of hold their hand to do that. de fogni kell a kezüket, hogy ezt megtegyék. And because you know them from the direct and indirect nights, you can start to ask them, oh yeah, how far are you in it? You know, chapter 6, oh yeah, what's it like? Mivel ismeritek őket a közvetett vagy a közvetlen estékről, akkor így kell kérdezgetni, hogy hol tartotok, már a hatodik fejezetnél is, hogy tetszik. But the last thing you want is like all 5 of the staff members asking the same person at night, what chapter are you on? De azt meg biztos nem akarjátok, hogy minden egyes, a személyzet minden tagja kérdezgesse tőlük minden egyes este, hogy na most hanyadik fejezetnél You can tartasz. imagine how that feels. El tudjátok képzelni, hogy ettől hogy éreznék magukat. So there has to be some planning and coordination. Tehát nagyon fontos, hogy koordináljátok, hogy mit How to be csinálnak a sensitive. tagok. Tehát legyünk érzékenyek. Once you get them to read the Gita, it's easy to go for the set after that. Ha egyszer sikerült rávenni, hogy elolvassák a Gitát, akkor már könnyen a szethez jutunk. You just explain the Bhagavatam takes all the themes of the Gita and expands upon them. Elmagyarázzátok, hogy a Bhagavatam a Gita témáival foglalkozik, csak sokkal részletesebben fejti ki őket. And if you can devise some kind of way they can pay for their set every month in an installment plan, that's the best thing. És hogyha sikerül egy olyan konstrukciót kialakítani, hogy havonta részletfizetéssel fizetik a szettet, akkor ez a legjobb. Because a lot of times they think, oh, but I can't pay all of that at one time tonight. De gyakran azt mondják, hogy hát arra nincs annyi pénzem, hogy az egészet kifizessem egy este. But if you've built a personal relationship with them, they feel obligated. De hogyha egy személyes kapcsolatot kialakítotok velük, akkor elkötelezettnek érzik magukat. So practically never have we had a case of someone not paying for their set. Tehát olyat még sose láttunk, hogy valaki ne fizette volna ki a szettet. Yes. Ezek a könnyed hangulatú esték, hát legalább Magyarországon vonzzák azt a megközelítést, hogy szexuális dolgokról beszélnek az emberek, úgy akarják élvezni magukat. Hogyan kezeli ezt egy ilyen klubvezető és a staff, tehát akik szintén szolgálnak? When there are these light atmosphere nights, the guests who talk among each other often mention sexual topics because that's how they feel relaxed. So how the devotees should deal with it. But the staff is not listening to that. The staff is letting them talk. A bakták nem hallgatnak rájuk, csak hagyják, hogy ők beszélgessenek egymással. The staff, is not like sitting down with them, discussing these things with them. Tehát nem úgy működik, hogy a bakták ott ülnek és ezeket a témákat megbeszélik velük. The staff is serving the prasad from the Bain Marie. A bakták felszolgálják a melegen tartóból a praszádamot. And lightly circulating amongst the tables. És finoman körbejárják az asztalokat. But there's a clear attitude being presented that you guys sit at the tables and talk about what you like. De van egy világos megkülönböztetés, hogy ti fickók, vagy ti csak ott ültök egymás között és beszélgettek. And then a staff member may see someone who looks like an interesting possibility, and they'll sit down and make an acquaintance with the person. És hogyha a bakták közül valaki lát egy olyan embert, akivel érdekes lenne beszélni, akkor leül hozzá és vele elkezd kapcsolatot teremteni. And see how far to take that person at that time. És megnézi, hogy aznap este meddig tud eljutni ezzel az emberrel. So you just let the fish swim around in their tank and you're just watching. Tehát csak nézzük, hogy az akváriumban hogy úszkálnak a halak, és figyeljük őket. They paid for it. Itt és ők fizetnek érte. Let them enjoy. Hát akkor meg hogy élvezzék.
Anything else? Valami más? Mm-hmm. Hogyha eleinte csak mi hallgatjuk őket, hogy kifejezzék az érzéseiket, akkor mi az a pont, ahol át lehet fordulni, mert mi is mondunk nekik valamit. So first we are listening to them and let them express their feelings. What's the point when we start talking to them? That's something you have to develop. Ezt ki kell fejleszteni, ki kell By dolgozni. practice. Ez gyakorlat van szükség. And it's not the best thing for brahmacharis. És nem a legjobb, hogyha ezt brahmachari teszik. A brahmachari preacher should probably give some seminars, go in and go out. A brahmachari prédikátorok inkább ilyen tanfolyamokat tartsanak, ami bemegy, és az óra végén kijön. You know, sometimes I could wear some saffron pants, saffron shirt. Néha sáfrány színű nadrágban és sáfrány színű ingben vagyok. Talk about lifestyle management. És az életmód irányításról tartok. But I rely on the other devotees to mix with the people. De azt a többi baktára bízom, hogy elvegyüljön a hallgatók között. But this also makes the people very curious about you. És ezáltal azt is elérhet, hogy nagyon kíváncsivá teszed irántad az Who is this embereket. person who's like hovering above like a helicopter? Ki lehet ez a személy, aki helikopterként lebeg felettünk. Sometimes I come down, land on earth, and then take off again. Néha leereszkedem a földre, és aztán újra felszállok. So you're a brahmachari sannyasi, you have to do like that. Hogyha brahmachari vagy szanyászi vagy, akkor így kell tenned. But if you're married or in between, then you can be more flexible. De hogyha házas vagy valami hasonló, vagy ennek az útján tartasz, akkor rugalmasabban is tudsz viselkedni. Also, lady devotees are great at doing this. És főleg a hölgyek, a matazsik nagyon ügyesek ebben. Because women like to nurture and nourish. Mivel a matazsik szeretnek táplálni és gondoskodni. That's a detail point. Ez egy részletkérdés. But you can get a lot done as a brahmachari sannyasi preacher, just coming in like a helicopter and going out. De brahmachariként vagy szanyásziként is nagyon sokat lehet elérni, hogyha helikopterként beszállsz, és aztán utána kijössz. You're like a lotus flower that's in the water but doesn't touch the water. Ez olyan, mint a lótuszvirág, ami a vízen van, de a víz nem érinti a szírmát. So people become very curious. Az emberek nagyon kíváncsivá teszi. Who is that guy? Ki ez a fickó? Oh, he comes and gives seminars. You should, we'll tell you whenever he gives his next seminar. Hát ő csak jön, tehát tanfolyamokat tart, de szívesen megmondjuk, hogy mikor tartja a következő szemináriumát. They become curious. És ez nagyon kíváncsivá teszi őket. It's all show business. Ez mind a show business. Indrajit Maharaj and I sometimes joke about this. Néha szoktuk viccelni Indrajit Maharajjal erről. When it comes to preaching, there's no business like show business. Amikor prédikálásról van szó, akkor minden is egyszerűen show business. That's actually what it is, Erről van szó. Prabhupada was the most expert at it. Ennek Prabhupád volt a legjobb példája. As the first devotees will tell you. Ezt majd az első bakták el tudják nektek mesélni. When they finally got the Second Avenue place, and some devotees were living there, and Prabhupada would wait online with them to take a shower. Amikor végül is sikerült a második sugárúton ezt a helyet megszerezni, akkor vártak, they were waiting for There'd be a line for the shower, and Prabhupada would be on the line. Igen, együtt vártak a zuhanyzóra, sorba álltak a zuhanyozótűnek, és Prabhupád is ott állt a sorban. That's how much he was willing to be outgoing and reach out to the people. Ennyire nyitott volt ahhoz, hogy megszólítsa az embereket. Anything else? Valami más? So, I just want to give you a general idea. Tehát csak egy általános elképzelést szerettem volna felvázolni. In Mayapur, I generally give a 5-day seminar. Mayapurban egy 5 napos szemináriumot tartok So el. I just try to give you a little feel today. Most csak egy kis az érzést szerettem volna átadni. Maybe you'll start thinking of some possibilities and Krishna will inspire you. Lehet, hogy akkor elkezdtek a lehetőségen gondolkodni, és majd Krishna pedig inspirál titeket. All right, thank you very much for your attention, even though it's a little warm in here. Nagyon köszönöm a figyelmeteket. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. His Holiness Devamrita Swami ki. Jai.